Más vélemény. Podcastok társadalomról, közéletről, politikáról. Egy csatorna, ahol nem a hangerő, hanem az érvek számítanak. Egy csatorna, amely nem fél a kényes témáktól sem. Egy csatorna, ahol a vélemények értünk vannak, és rólunk szólnak. Más vélemény. Magyarország és a világ egyedi szemszögből. Nem kétséges, hogy a parlamenti választások során 2026-ban a régi és az új fog egymással megküzdeni. Bő egy hónappal azzal az emberrel foglalkoztam, aki megjelenésével teljesen átírta a magyar politika addig kőbevésettnek hitt szabályait. Magyar Péter felrázó és újszerű jelenségével valósággal berobbant a köztudatba, és most már a jelöltek felállításával valóban úgy tűnik, hogy minden eddiginél komolyabb kihívója lehet a Fidesznek. Nem szabad azonban elfelejtenünk azt, hogy a most regnáló kormánypárt 2006 óta nem veszített választást. Így, ha a Tisza párt jövőre valóban le tudja váltani a Fideszt, az igen komoly fegyvertény lesz, nem csak hazai, hanem nemzetközi viszonylatban is. Éppen ezért nem lenne teljes a kép, ha nem foglalkoznánk azzal, hogy az elmúlt 20 évben minek is köszönhető az, hogy a jelenlegi kormánypárt ennyire dominálni és formálni tudta a magyar közéletet. A mai alkalommal így a rendszerváltás utáni legsikeresebb pártról fogunk beszélni, a Fideszről. Azt hiszem, tartozom némi magyarázattal, hogy miért nem volt ilyen sokáig Más vélemény, illetve a Más vélemény csatornán tartalom. Nos, eredetileg ez a videó már november közepére, november végére elkészült volna, de egyrésztről nekem is elég sok dolgom volt, mert hogy a Más véleményen kívül még két másik csatornát fejlesztek, az egyik, az első csatornám az Andrew City Life, ami egy magyar nyelvű gameplay csatorna, és ennek van egy angol nyelvű változata, kifejezetten csak City Skylines-os tartalmakkal, az pedig az Andrew Plays Cities. Érdemes oda is benézni, de ez most itt nem a reklám helye, hanem hogy a másik oka annak, hogy ennyi ideig nem volt tartalom, az volt, hogy egészen egyszerűen nem állt össze az, hogy én mit akarok, pontosabban az, hogy mit akarok, azt tudtam, csak nem volt meg ennek a hogyanja, nem volt meg ennek a mikéntje. Sok mindennel kísérleteztem, sok mindennel próbálkoztam, többek között AI képekkel is, de aztán rá kellett jönnöm, hogy a téma összetettsége, bonyolultsága, illetve hossza miatt nem igazán lenne szerencsés ezt AI képekkel feldolgozni, mert ugye a Tisza párt esetében, illetve Magyar Péter esetében egyszerűbb volt a képlet, Magyar Péter kvázi maga köré növesztette a Tisza pártot, és másfél éves tevékenysége nyomán gyakorlatilag káosztatta az ellenzéket, most pedig már arról beszélünk, hogy a Fidesznek a kihívója lehet, sőt a legtöbb közvéleménykutatás szerint vezet is a Fidesz előtt. De a Tisza pártnak a története, illetve Magyar Péternek a története egy szűk 2 éves történet, hiszen 2024. februárjában a Fidesz kegyelmi ügyével, kegyelmi botrányával kapcsolatosan került be a köztudatba. Tehát ez egy egyszerűbb képlet, ott meg lehetett oldani ezt AI képekkel, mert a Tisza pártot én úgy érzem, hogy mindenki kicsit azt szeretné belelátni, amit ő szeretne, hogyha olyan Magyarország lenne, tehát ott még egy fehér lapról van szó. A Fidesz esetében viszont nem fehér lapról van szó, ráadásul ez az a párt, ami 35 éve van a közéletben, és ebből a 35 évből 2026-ig bezárólag 20 évet kormányzati szerepben töltött. Tehát nyilván a kettőnek a súlya az nagyon-nagyon más, van egy kihívó a Tisza párt, és van a kihívott a Fidesz, de abból következően, hogy a Fidesz valóban a rendszerváltás utáni legsikeresebb párt, most hagyjuk azt, hogy ezt milyen eszközökkel, mennyire nemes vagy mennyire nemtelen eszközökkel
érte el, hiszen az elemzésnek nem az a lényege, hogy ítélkezzen, az elemzésnek az a lényege, hogy megértsük a miérteket. Tehát mivel 20 éve kormányzati szerepben vannak, ezért a téma az jóval összetettebb, mint a Tisza párt esetén. Úgyhogy ennek megfelelően arra gondoltam, hogy teljesen hagyományos módon egy prezentáció formájában fogjuk földolgozni azt a 10 pontot, ami a Fidesz sikerének a titkát jelenti, és amiben benne foglaltatik, vagy benne foglaltathat a Fidesz esetleges 2026-os bukása is. Szeretném hozzátenni azt is, hogy a Más vélemény az lehetne olyan csatorna, ahol politikusokkal szemben bugyogunk, fröcsögünk, vagy akár a párttal kapcsolatosan teszünk olyan megjegyzéseket, amik negatívak, akár méltatlanok, és még abban az esetben is, hogyha erre egyébként meg lenne minden oka az embernek, azt gondolom, hogy a Más vélemény az elemző csatorna kíván lenni, ennek megfelelően nem akarok ítélkezni egyik párt felett sem. Nyilván minden vélemény, így az elemzői vélemény is valamilyen szinten szubjektív, de próbálom inkább a miérteket megérteni, és nem az, hogy ez miért jó, vagy miért nem jó. Az, hogy miért jó, vagy miért nem jó, az a politikai hozadéka szempontjából dőlhet el, hogy miért jó, vagy miért nem jó, de hát akkor idézzünk mi is Török Gábort, mely szerint a politikában a siker az egyetlen dolog, ami legitimál, és hát a Fidesznek a pályafutása alatt azért szép számmal volt sikere, voltak kudarcos évei is, lehet, hogy lesznek még kudarcos évei is, de azért ebből a 35 évből több rész volt az, ami sikeres volt, mint ami kudarcos volt, vagy válságos időszak lett volna. Úgyhogy ebben a szemléletben nézzük most akkor át a mai Más véleményben, tehát 10 pontban fogok beszélni a jelenlegi kormányzópártról, a Fideszről. Az első, és azt gondolom talán nagyon fontos dolog, ez az úgynevezett fideszes büszkeség. Ezt a politikában talán leszokták becsülni, de ez alapvetően egy új elem volt a magyar politikai kultúrában. Ugye miből indultunk ki? A Fidesz az 1990-ben jelent meg a magyar politika színterén, mint ahogyan nagyon sok más párt is. Emlékeztetül 5 darab rendszerváltó pártot ismerünk, az MSZP-t, a Magyar Szocialista Pártot, a Fidesz, az MDF-et, a Magyar Demokrata Fórumot, az SZDSZ-t, a Szabaddemokraták Szövetségét, illetve az FKGP-t, a Független Kisgazda Pártot. Lényegében ezek közül 2 párt az, ami még létezik, hiszen a Független Kisgazda Párt a 2002-es választások után kiesett a parlamentből, az SZDSZ és az MDF pedig 2010 után estek ki a parlamentből, és innentől kezdve föl is számolódtak. Az MSZP, a Magyar Szocialista Párt még papíron létezik, de gyakorlatban a közvélemény kimutatásokban úgy néz ki, hogy kimutathatatlan támogatásuk van. Tehát 2026-ban egészen biztos, hogy ki fognak esni a parlamentből, ha egyáltalán indulnak. Viszont itt van a Fidesz, amely nagyon is erős párt, több millió szavazóval, ezt nem tudjuk pontosan, hogy mennyivel, de a magszavazók alsó hangon is lehetnek 1 millióan, és amikor mondjuk 2/3 ér el a Fidesz, akkor több mint 2 millióan szavaznak rá, 2,2-2,3 millióan. De most nézzük a magszavazókat, mert most nagy valószínűséggel a Fidesz is inkább a magszavazóira koncentrál, hogy van ez az új helyzet. Tehát az úgynevezett fideszes büszkeség az új elem volt a magyar politikai kultúrában, a Kádár rendszerben, illetve az azt megelőző Rákosi rendszerben lényegében büszkének kellett lenni az
adott politikai erőre, ugye egypártrendszer volt, és lehet, hogy ennek következményeként, folyamányaként kopott ki az, hogy a magyarok nem voltak igazán büszkék arra a pártra, akire szavaztak. Tehát elmentek, a szavazófülke magányában behúzták az X-et, de az nem igazán jelent meg, hogy büszke vagyok arra a pártra, amire szavazok, hogy büszke vagyok arra, hogy én mondjuk MSZP-s vagyok, MDF-es vagyok, és ez a fajta büszkeség, ez egészen 1998-ig, 2000-ig nem jelent meg a magyar politikába. Utána jött az, hogy a fideszesek elkezdték megkülönböztetni magukat másoktól. Eleve 1998-ban még egy versenyhelyzet volt a magyar jobboldalon, a Fidesz volt már akkor is a legerősebb jobboldali párt, de mellette volt egy igen erős független kisgazdapárt, illetve egy Magyar Demokrata Fórum is. Orbán ekkortájt találta ki azt, hogy egy a tábor, egy a zászló, és ez végül ahhoz vezetett, hogy valóban egy monolit hatalmi tömb volt. 2002-ben még Fidesz-MDF, és aztán fokozatosan az MDF is kikopott a Fidesz mellől, sőt 2010-ben az MDF pályafutásának egy igen érdekes, és hát nem a legszebb mozzanatéként újra összeállt az SZDSZ-szel, és egyszerre hullottak ki a parlamentből. Innentől kezdve pedig abszolút egy a tábor, egy a zászló, van egy Fidesz, és annak van a szatellit pártja, a KDNP, amelyik lényegében szintén kimutathatatlan támogatással rendelkezik. 2000-es évek környékén jött be a fideszes büszkeség, amelynek kettő jelképe volt, az egyik a Magyar Nemzet, a másik pedig később a kokárda. A Magyar Nemzetre Orbán maga mondta azt, hogy aki a polgári, illetve a nemzeti oldalra szavaz, az Magyar Nemzetet fog olvasni. A 2000-es évek elején éppen ezért ez a baloldalon egy eléggé megmosolyogtató látvány volt, hogy fölszáll a metróra a polgári szavazó, és hatalmas nagy méretben kiteríti a Magyar Nemzetet. Viszont ezek a jelképek azok, amik egyfajta közösséget teremtettek a Fideszben, és ez egy nagyon-nagyon erős kohéziónak minősült, annyira erősnek, hogy ma még, amikor a Fidesz rengeteg botrány által van megtépázva, még akkor is ez tartja magát. Lehet, hogy valaki a 2000-es évek óta folyamatosan járatja a Magyar Nemzetet. Ehhez jött be 2002-ben a kokárdának a viselése is, de ugye ez kétélű dolognak bizonyult. 2002 volt az az év, amikor szintet lépett a kampány a magyar választások során, nem jó irányba. Könnyen lehet egyébként, hogy a következő ilyenfajta szintlépés szintén nem jó irányba, most 2026-ban lesz, hiszen miután a tét az óriási, és a verseny igencsak kiélezett, ezért elképzelhető, hogy nagyon-nagyon durva kampányra számíthatunk még az elkövetkezendő 4 hónapban. Szóval 2002. március 15-én Orbán Viktor nem vette le a kokárdát, azt mondta, hogy aki magyar ember, aki nemzeti ember, az fönhagyja magán a kokárdát. Innentől kezdve a fideszesek magukon hagyták a kokárdát, a magszavazók is, de az elején még azok is, akik nem feltétlenül a magszavazók közé tartoztak, a baloldaliak meg levették, utána egy utolsó mozdulatként 2002. április 5-én Kovács László, aki akkor az MSZP-nek a pártelnöke volt, a Pokorni Zoltánnal folytatott vitája után föltette a kokárdát, ezzel is jelezve, hogy a baloldaliak is a nemzethez tartoznak, nem csak a fideszesek. De ez a fajta fideszes retorika, hogy ezt a népszerű kifejezést használjam,
ez mindig megjelent, hogy a Fidesz próbálta kizárni akár a nemzetből a baloldalt, és ez az, ami későbbiekben úgynevezett véleménybuborékot alakított ki. Tehát, hogyha most az aktuál politikai dolgokra gondolunk, ugye van ez a Szőlő utca, ami nagyon nagy vihart kavar a baloldalon, de azok között, akik fideszesek, nagyon-nagyon kevés információ jut be oda. Mert hogy van egy véleménybuborék, erről a későbbiekben majd beszélni fogok, és éppen ezért hermetikusan el vannak zárva azoktól a hírektől, ami a jelenlegi kormánypárt számára negatív lenne, vagy rossz színben tüntetné föl. Hogyha tovább megyünk, akkor ebből a gondolatból már logikusan következik, hogy a Fidesz mindig is törekedett arra, hogy megossza az országot, ez az ők és mi állapotot eredményezzen, megjegyezve, hogy ez nem fideszes sajátosság, mert hogy annak idején az MSZP is erre törekedett, és nyilván úgy törekedtek erre, hogy az ők legyen a kisebb tábor, a mi pedig a nagyobb tábor. A Fideszről azt tudni kell, hogy a Fidesz az sohasem volt egy konfliktus kerülő párt, a Fidesz inkább konfliktus kereső párt volt, inkább beleállt adott esetben a konfliktusokba, és inkább azt gondolta, hogy ez a megosztottság ez jó az országnak, addig, amíg a mi, vagyis a fideszesek tudnak többen lenni. És ez a megosztottság, ez alapvetően be is jött az elmúlt 15-16 évben. Gyakorlatilag nagyon nehéz ma olyan témát mondani, amiben baloldali és jobboldali szavazó egyet értene, illetve mivel a hagyományos baloldalt ma gyakorlatilag a demokratikus koalíció az, ami megtestesíti, akiknek mondjuk van esélyük, nekik is elég halvány a parlamentbe jutni, ezért inkább beszélünk jobb oldalról és ellenzékről a jelen helyzetben a 2026-os választások előtt, és ez a megosztottság eredményezte azt, hogy kormánypárt és ellenzék nagyon-nagyon kevés dologban ért egyet. Nagyon nehéz olyat mondani. Már régebben is megvolt ez, mint hogyha két külön nyelvet beszélnének, de most ez már hatványozottabban, 2022 után pedig még a külpolitika is felsorakozott ezekhez a témákhoz, amikben külön nyelvet beszélünk. A fideszes büszkeség, tehát nagyon sokáig föntartotta a pártot. Egy érdekes dolog, ugye a Fidesz eredetleg azt jelenti, hogy Fiatal Demokraták Szövetsége, és ebből alakult ki először a Fidesz Magyar Polgári Párt, utána pedig a Fidesz Magyar Polgári Szövetség, hogy jelezzék, hogy a KDNP is benne van ebben, de a Fidesz szó, ez egy véletlen egybeesés, de azért elég sokat mondó, a Fidesz szó, az a latin szó, az egyébként azt jelenti, hogy hit. Ez az, ami meglátásom szerint a fideszeseket nagyon-nagyon egybe tudja tartani, hogy hisznek a pártban, és hisznek abban, hogy az, amit a Fidesz akar, az az országnak jó lesz, és hozzátéve, hogy abban hisznek, hogy csak az a jó, amit a Fidesz akar, tehát csak az lesz a jó az országnak. Így lehet eladni például azt, hogy Brüsszel rosszat akar nekünk, így lehet eladni azt az orosz propagandát, amelyet lényegében Orbántól hallhatunk napi szinten. Ez a büszkeség, ez a magszavazókat, ez kiválóan egybe tartja, azonban egy új helyzet keletkezett a Tisza párt megjelenésével. A Tisza párt szavazói ugyanis úgy tűnik, hogy éppen olyan büszkék a pártjukra, illetve azon belül Magyar Péterre, természetesen első sorban, mint a fideszesek. Nyilván ennek még nem lehetnek olyan mély gyökerei, mint a Fidesz esetében, hiszen a Tisza párt egy kevesebb, mint 2 éve alapított párt, de ennek a magva az már látszik, hogy az együvé tartozás, a közösség,
illetve az, hogy a Tisza párt lényegében, mint Fidesz 2.0 próbálja most meghódítani az országot, hiszen nem baloldali pártról van szó, hanem inkább, amit látunk, azok jobboldali elemeket képvisel, valamint ezt soha nem felejtjük el, hogy Magyar Péter is ebből a körből jött, tehát pontosan tisztában van vele, hogy melyek a fideszes jellegzetességek, így egy új helyzet keletkezett, és azt lehet mondani, hogy a Tisza párt szavazói legalább annyira büszkék, mint a fideszesek, ez egyébként a közvéleménykutatásban meg is látszik. Hogyha valamit hibázik a párt, akkor vagy megjelenik a mentegetés, vagy egyáltalán el sem jut a fideszesekhez az információ, illetve az ellenfél eljelentéktelenítése, valamint intenzív támadása is. Magyar Péter esetében ezt későn kezdték meg, mert hogy a 2022-es választások után a Fidesz úgy számolt, hogy 2026-ban Dobrev Klára lesz a fő ellenfele a kormánypártnak, és éppen ezért erre is építették föl a kommunikációjukat, de Magyar Péter valóban egy új elemet jelentett a politikában, és erre nem voltak felkészülve, hogy valaki kvázi berken belül, táboron belül, illetve onnét kiválva fogja az ő hatalmukat veszélyeztetni. A következő az erős párt képe. Alapvetően azt lehet mondani, hogy Magyarországon az emberek nem szavaznak sem gyenge pártokra, sem gyenge miniszterelnökre. A magyar néplélek, illetve a magyar lakosság igényli az erős, karizmatikus vezetőket. Gyakorlatilag, hogyha végignézünk az elmúlt 35 éven, a rendszerváltás óta mindig olyan párt, illetve mindig olyan miniszterelnök volt az ország élén, akik az erőt tudták mutatni. Az MDF-nek 1990-ben a nyugodt erő volt a szlogenje, Antall József is egy igen karizmatikus személyiség volt, 1994-ben Horn Gyula is. Az egyetlen egy kivétel, akire nem lehet azt mondani, hogy karizmatikus lett volna, illetve erőt sugalt volna, az 2002-ben Medgyessy Péter, hát őt 2 év múlva le is cserélték, viszont azért tudta megnyerni a választásokat, bár nem ő volt az esélyes, minden közvéleménykutató a Fidesznek a győzelmét valószínűsítette, akkor mert hogy volt mögötte egy erős párt, az MSZP, de az MSZP-nek a berendezkedése, illetve a Fidesznek a berendezkedése az egymástól azért merőben eltér, mert hogy a Magyar Szocialista Párt az mindig egymással vitatkozó irányzatokból állt, ennek következtében volt kibeszélés is rendesen a pártban, ami különösen a 2000-es években igencsak ártott a pártnak, nem is beszélve az összödi beszédről, a Fideszben pedig mindig egyforma dolgokat mondtak, nem csak az úgynevezett frakciófegyelem működött, hogy egy irányba szavazunk, az minden nagyobb pártnál, ezeket hívják tömegpártoknak, természetes, hanem az is, hogy egyfajta dolgot mondunk. És ez mai napig megmaradt. Kunce Gábor a 2000-es évek közepén az SZDSZ-nek a volt elnöke ezt nevezte papagáj kommandónak, hogy mindig egyforma dolgot mondanak a fideszesek, nyilván azt, amit Orbán Viktor akar, illetve amit a párt felső vezetése eldöntött, és ez azóta is megvan, de ezáltal lehet súlykolni az emberekbe a különböző gondolatokat, lett légyen azok igazak vagy hamisak, ezáltal lehetett például Gyurcsány Ferencből politikai hullát csinálni. Most ugye Magyar Péterrel is ezt próbálják csinálni, csak Magyar Péter az ugyanaz a kategória ebből a szempontból, mint a korai Gyurcsány, 2004 és 2006 között az úgynevezett teflon politikus, akiről minden dolog lepattan. És Gyurcsány is így volt egészen addig, amíg miniszterelnök nem lett, utána
pedig fokozatos lejtmenet volt, már az összödi beszéd előtt egyébként, és utána az összödi beszéd volt tulajdonképpen a kegyelemdöfés. Az erős párt képéhez hozzá tartozik az erő demonstrálása. A Fidesz esetében a papagáj kommandóról már volt szó, de itt vannak a különböző nagygyűlések is. Ezek a nagy tömeggyűlések azok, amiket szintén Orbán Viktor hozott be a magyar politikai kultúrába, annak következtében, hogy sok ember megy az utcára, lehet az erőt demonstrálni, ezektől annó a baloldali pártok határozottan féltek, pont Gyurcsány volt az egyébként, aki egyedül bevállalta ezt, hogy ő is nagygyűlést szervez, akkor ugyan kevesebben voltak, mint a fideszesek, de még így is sikerült demonstrálni valamit, ami előtte nem volt. Pont egyébként Gyurcsány azzal tudta Orbán szájából kiénekelni a sajtot, illetve 2004 és 2006 között visszahozni a sírból a pártot, hogy a baloldali identitásra, illetve a baloldali imázs fontosságára épített. És végül ez bejött, hozzátéve, hogy nem feledkeztek el Orbánnak a démonizálásáról sem. Ezek a nagygyűlések, ezek fokozatosan kerültek át a civilekhez, illetve az ellenzékhez. 2012-13-ig a Fidesz még szervezett nagygyűléseket, utána már békemenetnek nevezzük, utána már a CÖF szervezi. Vannak még, de egyre ritkábban vannak ezek a nagygyűlések, viszont az utca az átkerült a civilekhez, illetve az ellenzékhez. Az utca lett lényegében az egyetlen olyan terep, ahol mind a civil mozgalmak, mind pedig az ellenzék megmutathatta magát. A civil mozgalmaknál például a rabszolgatörvény elleni tiltakozás, vagy a népszabadság bezárása elleni tiltakozás volt egy ilyenfajta, nem azt mondjuk, hogy nagygyűlés, de itt tudtak megjelenni, és aztán Magyar Péter látta azt meg, hogy gyakorlatilag itt lehet az erőt demonstrálni, és így kezdett el nagygyűléseket ő is szervezni, úgyhogy szépen lassan az utca az kicsúszott a Fidesz kezéből, és átment a Tisza párthoz. Természetesen a Fidesz még most is szervez nagygyűléseket, bár egyre ritkábban, de most már arról beszélhetünk, hogy támogatókat kell fizetni, illetve akár vidékről, akár másik országból oda buszoztatni, hogy meglegyen a szükséges létszám. Tehát ezek a nagygyűlések már korán sem olyanok, mint amikor spontán rengeteg ember ment ki, illetve tömegek mentek ki. Nyilván ellenzéki oldalon könnyebb nagygyűlést szervezni, mert akkor valami ellen tiltakozni kell, de a Fidesz egyébként nagyon jó abban, hogy kormányzati pozícióból is tud valami ellen tiltakozni, illetve úgy tenni, minthogyha ellenzéki párt lenne. És lényegében a civil mozgalom és az ellenzék az ezt tanulta el, illetve ezt a technikát tanulta el a Fidesztől. Itt persze a felháborodások sok esetben jogosabbak lehetnek, mint amikor mondjuk a migránsok ellen tiltakozunk, de abban az inercia rendszerben, abban a véleménybuborékban, amelyben a fideszesek, illetve a magszavazóik élnek, ez teljesen valid lehet, hogy tüntetünk a migráció ellen, vagy háború ellenes tüntetést csinálunk, mert félünk ettől vagy attól a jelenségtől. A másik dolog, ami szintén az erő demonstrálását jelenti, és erről egy előző más véleményben már szó volt, hogy a Fidesz az nem igazán enged ideológiai kérdésekben. A lakosság mindennapjait érintő kérdésekben tud engedni, ez be is bizonyította, ilyen volt például az internetadó 2014-ben, illetve utána ilyen volt, hogy a vasárnapi boltzárat is visszavonták. De ideológiai kérdésekben nem enged, pontosan ezért nagyon sérülékeny az ilyen érzékeny témákkal szemben.
Tehát most a Szőlői utcai ügy, illetve a kegyelmi ügy ezt megelőzően pontosan azért sérti nagyon a Fideszt, mert hogy a Fidesz az, ami a család szentségére, illetve a gyerekek védelmére esküdött föl. Ugye a Pride-ot is erre való hivatkozással akarták betiltani, aztán ugye ez nem sikerült, de pontosan azért, mert hogy ideológiai kérdésekben megvan az a fajta, mondhatni merev álláspont, mondhatni, még azt is mondhatjuk, hogy dogmatikus álláspont, ezért nagyon sérülékeny az ilyen témákkal szemben, és most nekem az az érzésem, hogy ez egyáltalán nem volt véletlen, hogy Magyar Péter már tavaly elkezdte járni a gyerekotthonokat, mert azt azért tudjuk, hogy bizonyos információk kijutnak, ezt ugye bizonyította többször is, hogy a Fidesz elvileg zárt világából kijutnak bizonyos információk Magyar Péterhez. Például, amikor megmutatta ezt, hogy a digitális polgári köröknek ki lesz a vezetőjük, vagy például, amikor megmondta, hogy mikor lesz újabb békemenet, tehát valami kijut onnét, és én azt gondolom, hogy talán az, hogy a gyerekvédelemben nincsen minden rendben, illetve, hogy a Fidesznek lehet sara ebben az egész történetben, ami a gyerekvédelem javító intézetek világa, ez már valószínűleg, hogy előbb kijuthatott, és én azt gondolom, hogy ez egy teljesen tudatos dolog volt, hogy elkezdte ezeket a gyermek otthonokat járni, mert hogy így most hatékonyabban lehet támadni ezzel a Fideszt, de a Szőlő utcáról, illetve ennek a hatásáról majd még a videó végén beszélni fogok. A Fidesznél az erős párt képét viszont az is erősíti, hogy gyakorlatilag ez az a párt Magyarországon egyedülálló módon a rendszerváltás után, amely 2006 óta egy győzelmi szériát tudhat magáénak. Kisebb győzelmek persze voltak ellenzéki oldalon, volt olyan is, hogy a Fidesz ideiglenesen elveszítette a kétharmadát, de 2006 óta lényegében önkormányzati választás, parlamenti választás, illetve Európa parlamenti választás, ezeket mind-mind megnyerte, adott esetben utcahosszal nyerte meg a most regnáló kormánypárt. Lényegében ez a narancsvidék van, Budapest szavaz az ellenzékre, a többiek, a vidék pedig nagyon nagy részben a Fideszre. Az, hogy a Fidesz hogyan szerezte meg a vidéket, azt majd egy későbbi pontban ki fogom fejteni, de ez a narancsvidék is ez az erős párt képét erősíti, és minden egyes választás után, amikor a Fidesz letarolta az országot, akkor megjelent a győzteshez húzás jelentsége is. Tehát ez azt jelenti, hogy tavasz környékén vannak ugye a választások, miután a Fidesz megnyert egy-egy választást, a nyár elejére soha nem látott magasságokba emelkedett a népszerűsége, mert megjelenik a győzteshez húzás jelensége, és itt jelenik meg a közvéleménykutatások stratégiai használata. Ez nekem egy nagyon nagy fájdalmam, és szerintem ez sokaknak problémás, hogy most már Magyarországon a közvéleménykutatók is olyanok, hogy baloldaliak, vagy jobboldaliak, vagy szélső jobboldaliak, tehát ezek is pártosodtak, és hogyha eltekintünk attól, hogy manipulatívan használják-e ezeket a közvéleménykutatásokat, mert ugye ezt azért nem tudjuk bizonyítani, hogy most az egyik vagy másik párt felé hajlik-e a közvéleménykutató keze, de onnantól kezdve, hogyha megtudja valaki, hogy mondjuk ez fideszes közvéleménykutató, és nem szereti a Fideszt, akkor lehet, hogy nem is válaszol neki. Tehát ezek még inkább torzítják a közvéleménykutatásokat. Kétségtelen azonban, hogy ma már ezek stratégiai szinten is megjelennek,
én azt tudom mondani, hogy akik a kritikus pontokban is jól mértek, vagy legalábbis a legközelebb mértek az igazsághoz, 2 ilyen kritikus pontot tudok igazán, 2002-t, illetve 2022-t. 2002-ben ugye mindenki a Fidesz győzelmére számított, és mindenki Fidesz vezetést is mért. A Medián volt az, ami a legkevésbé mérte ezt a fideszes vezetést. 2022-ben pedig egészen az utolsó pillanatig még azért halványan felsejlett az, hogy az ellenzék nyer, vagy legalábbis a Fidesznek nem lesz 2/3. A Medián nagyon pontosan megmérte azt 2022-ben a választások előtt, hogy itt bizony újabb fideszes 2/3 lesz. És ez be is jött. Én ebből a 2 esetből azt a következtetést vontam le, de ez nyilván csak empirikus tapasztalati úton működik, hogy a Medián az, amit érdemes leginkább figyelni, illetve arra érdemes leginkább hallgatni, de nyilván ezt nagyobb mintán lehetne megnézni, hogy mikor melyik közvéleménykutató mennyit tévedett. Minden esetre közvéleménykutatásokat azt mindegyik párt használja stratégiai szempontból is, a Fidesz mostanában igencsak erősen. A következő nagyon fontos fideszes siker kritérium a társadalom érzékelése. A Fidesznek alapvetően van egy képe az átlag magyarról, és ezen átlag magyar képét próbálja kivetíteni a társadalomra. Az átlag magyar alapvetően nem szeret a politikával foglalkozni, leszámítva azokat az eseteket, akiket magszavazóknak vagy törzszavazóknak nevezünk, ők igenis szeretnek vele foglalkozni, és szeretik demonstrálni adott esetben, hogy melyik pártra szavaztak, akár Magyar Nemzettel, kokárdával, mint arról már szó volt. Azonban a magyar társadalomban a politikusokkal szemben van egyfajta bizalmatlanság, van egyfajta politikai apátia is, ez különösen ellenzéki oldalon figyelhető meg, amikor már a Fidesz negyedszerre káosztatta a magyar ellenzéket, akkor már ez az apátia nagyon nagy méreteket öltött, és ez az a rés, ahova a Tisza párt, illetve Magyar Péter be tudott nyomulni. De nézzük is ezt az átlag magyart, milyen képet tudunk ezzel fölvetíteni. Én azt gondolom, hogy a magyarok alapvetően konzervatívak, itt arról szól, hogy a többségük konzervatív. Ez látszik a különböző kutatásokban, látszik onnét, hogy például nem nagyon szívesen engednek be idegent, van egy elég erőteljes idegengyűlölet Magyarországon, szokásos visszatérő kutatás, hogy mit szól ahhoz, hogy bejönnek a pirézek, és a pirézek ugyan egy nem létező népcsoport, tehát csak a kérdés miatt alkották meg ezt a népcsoportot, de a lakosság egy jelentős része ettől függetlenül utálja, hogy nem létezik, hasonlóan vannak az arab számok bevezetésével is. Illetve szintén fontos neki a biztonsága. Nagyon fontos az, hogy legyen egyfajta létbiztonság, illetve legyen egyfajta közbiztonság, erről mindjárt lesz majd szó bővebben. Nyilván nagyon-nagyon más tud lenni az úgynevezett átlag magyar a fővárosban és a vidéken, de azért azt lássuk be, hogy a választókerületek alapján a vidéki körzetek fogják eldönteni a választást. Amikor pedig azt mondjuk, hogy miért foglalkozunk az átlag magyarral, alapvetően azért, mert hogyha a Fidesz politikai terméknek, illetve a pártokat terméknek tekintjük, amiket el kell adni, akkor a vállalatok is úgy fogják eladni a terméket, hogy próbálják megérteni az átlagfogyasztót, mert hogy nekünk az átlagot kell keresni, nem azt, aki mondjuk nagyon progresszív módon gondolkodik, és nem is azt, aki mondjuk nagyon földhöz ragadt módon gondolkodik, bár azért az átlag magyar inkább az utóbbihoz van közelebb, mint ahhoz, hogy progresszív módon gondolkodjon. Éppen ezért a politikai apátia, illetve a tartózkodás a politikai véleménynyilvánítástól, ez erőteljesen meg fog jelenni a magyar társadalomba, és a Fidesz arra
is törekszik, hogy ez a politikai apátia legyen, hiszen hogyha a politikai apátia az ők, de a mi, vagyis a fideszesek pedig egy erősebb kohéziót, erősebb közeget alkotnak, akiket nagyon jól el lehet vinni szavazni, akkor lehet, hogy többen nem értenek egyet a Fidesz politikájával, mint amennyien egyetértenek, de ha az egyetértőket nagyobb arányban sikerül elvinni szavazni, akkor a Fidesznek nyert ügye van. Van egy olyan érzésem, hogy most például az ilyen eléggé primitív kampányokat, mint Ukrán Aranybudi, és ezért csinálják, hogy a politikai apátiát növeljék, de ez vissza is üthet számukra. Annyit minden esetre tudunk, hogy a Tisza pártnak ma nagyobb tartalékai vannak a bizonytalanok között, de az egy jó kérdés, hogy Magyar Péter ezeket a bizonytalanokat el is tudja vinni szavazni. Alapvetően a magyar társadalomnál én azt érzékelem, hogy egyfajta dobozban élés, egyfajta nagyon a magyar, illetve az európai sajátosságokra való koncentrálás is megjelenik. Nagyon látszik az például, hogy a magyarok hova szeretnek menni, milyen országokba szeretnek utazni, vagy egyáltalán, hogy hova utaznak ki. Nem annyira zártak, mint a franciák, mert például a franciák azok csak Franciaországba fognak utazni, hiszen ott mindent megtalálnak, de azért Magyarországban is benne van, hogy vagy a Balatonra megyünk le, vagy Horvátországba megyünk le, hogyha tudunk utazni. Van, aki soha el sem hagyja akár a szűkebb területét, akár az ország területét, tehát van egyfajta ilyen magyar doboz, és ez vidéken nyilván ez hangsúlyozottabban fog megjelenni, hogy mindenki a saját pátriárkájában, ez szűkebb vagy tágabb fog mozogni, és onnét nem nagyon fog kimenni. Akik már kimennek, és külföldi magyarok lesznek, azok általában nem a Fideszre szavaznak, tehát a külföldi magyarok körében utcahosszal vezet még akár az úgynevezett óellenzéknek a pártja is a Fidesszel szemben. A Fidesznek egy nagyon nagy előnye továbbá az, hogy mindig érzékeli az aktuális problémákat, legalábbis az elmúlt években nagyon jól érzékelte, hogy melyek azok a problémák, amik az átlag magyarnak problémák, és erre próbált valamilyen módon reflektálni. Az is lehetséges, hogy fölerősíti ezeket a problémákat, erre is van példa, mint például migráns ügyben, de nyilván ugye ennek a magja ott volt, tehát akkor ezt nem lehet fölerősíteni, hogyha ez egyáltalán nincsen itt. Például Magyarországon a muszlim közösségeknek jóval kisebb súlyuk van, akár véleményalkotás szempontjából, mint a zsidó közösségeknek, amíg külföldön Free Gaza, Free Palestina feliratokat látunk, óriási muszlim közösségek, amelyek akár tüntetnek is. Addig itt Magyarországon, amikor volt egy palesztin párti tüntetés, arra összesen 6 darab ember ment el, tehát ez a kulturális törésvonal nálunk sokkal kevésbé jelentős, mint mondjuk Franciaországban vagy Németországban, ahol 100 000-es muszlim közösségek élnek. Éppen ezért, hogyha bárki ilyen jellegű témával próbálkozna, valószínűleg nem találna fogadásra, illetve nem tudna belőle, csúnya szó, de politikai hasznot szerezni, mert hogy a magyar társadalom számára ez a kérdés nem igazán releváns. Viszont például az oroszokkal, illetve a szovjetekkel szemben van egy nagyon erőteljes nosztalgia, és ez is az oka lehet annak, hogy az ukránok ellen remekül föl lehetett piszkálni a magyarokat, de erről egyébként szeretnék egy külön tartalmat készíteni, mert ez szerintem egy rendkívül érdekes kérdés, hogy Európában csak nem egyedülálló módon hogyan lehet az, hogy itt a lakosságnak a meghatározó része inkább az oroszok pártján áll ebben a konfliktusban, mint az ukránok pártján. Európa gyakorlatilag bármely más országában a helyzet fordított, az oroszok vagy marginálisan kapnak ilyenfajta támogatást, vagy egyenesen gyűlölik őket, mint például a lengyeleknél, és
ott ebben nincsen vita, ott ebben egy teljes konszenzus van, hogy az oroszok ellen vannak. Nyilván történelmi tapasztalatokból, de hát nekünk is van azért történelmi tapasztalatunk, csak 2 darab forradalmunkat verték le az oroszok. Nos, de vissza az aktuális problémák érzékelésére. Milyen aktuális problémák vannak? Itt az MSZP-nek a 2002-es szlogenjét vettem elő, ezt a létbiztonság, közbiztonság, jogbiztonság, közül az átlag magyarnak a létbiztonság és a közbiztonság az, ami fontos. Létbiztonság. Tudjam kifizetni a rezsimet, rezsicsökkentés, mai napig látjuk. Ne legyenek drágák az árak, bevezetjük az ársapkát. Az más kérdés, hogy ez nem tesz jót a piacnak, közgazdasági nonsens. Tudhatjuk azt is, hogy a kiskereskedőt ez nem fogja meghatni, mert a kiskereskedő szét tudja teríteni az áremelést, tehát lehet, hogy a csirkefarhátnak az ára az nem fog emelkedni, de azoknak a termékeknek, amelyek nincsenek benne ebben a körben, az ára pedig annál jobban. Ugyanúgy aktuális problémaként érzékelte, amikor a devizahiteleseket megmentette, tehát mindig nagyon jól tudott ráérezni a Fidesz arra, hogy a társadalomnak mi a fájdalma, mi a problémája, és ezt próbálta egy neutrális pontra csökkenteni. Van olyan helyzet persze, amikor ezeket felerősíti politikai célzatból, például ilyen volt a migránsokkal kapcsolatos probléma, vagy ilyen a háborús pszichózis, de ezt tudni kell, hogy ez egy oda-vissza dolog, tehát folyamatosan monitorozza a társadalmat, és ennek megfelelően próbálja az aktuális témákat előhozni. Ezekben az aktuális problémák érzékelésében egyébként a Tisza párt is igen jó, mert Magyar Péter ugye pont az egészségügyet hozta elő. Magyarországnak 3 ilyen öröksláger problémája van, az egészségügy, az oktatás, illetve a vasúti közlekedés. Az oktatásnál ugye ott nem igazán szerencsés, hogyha a politikát bevisszük az iskolába, az támadási felületeket jelentene, de az egészségügy esetében bizony ezt meg lehet mutatni, hogy rohadnak a kórházak. Hangsúlyoznám, hogy 20 meg 30 évvel ezelőtt is rohadtak, csak ugye most ott vagyunk, hogy a Fidesz már 16 éve kormányoz, és ez idő alatt egy komplex egészségügyi és oktatási reformot véghez lehetett volna vinni, tehát erre már 2 ciklus is elég, 4 ciklus pedig aztán pláne, de erről még a későbbiekben majd lesz szó. A közbiztonság a következő, ugye az első a bűnözés csökkentése. 1998-ban, ha emlékszünk az Aranykéz utcai robbantásra, illetve a különböző idegen és magyar maffiák fokozatos jelenlétére nem volt igazán közbiztonság az országban. Ezt a Fidesz megteremtette, illetve letörte a különböző bűnözői csoportokat. Ma sokkal jobb a közbiztonság, lényegében biztonságos városnak mondható Budapest, és az ország nagyobb része is biztonságosnak mondható. Nyilván vannak helyi problémák, de alapvetően ahhoz képest, amikor ott voltunk, hogy fényes nappal valakit agyonlőttek az autójában, például Fenyő János vállalkozó, neve ismerős lehet, vagy például a Deák tér közelében az Aranykéz utcánál bomba robbant, és ott annak halálos áldozatai is voltak, hát ahhoz képest klasszisokkal jobb a közbiztonság. Illetve itt van a migránsoknak a jelenléte, de a migránsok az inkább egy fenyegető politikai kommunikáció, mint sem valós veszélyt jelentene. Én nekem egyébként ezzel az érzésem, a személyes véleményem a migránsokkal kapcsolatosan, hogy most lehet, hogy rosszul járnak ezek az országok, hogy befogadják őket, de közép, illetve hosszú távon nem vagyok biztos benne, hogy rosszul fognak járni, sokkal több munkás kéz lesz, sokkal nagyobb GDP-t lehet előállítani,
és ugyan ma már mondjuk Bécs sem az, ami volt, mert nagyon-nagyon sok migráns van, nagyon-nagyon sok olyan van, akik akár Afrikából, arab országokból és így tovább érkeztek, de az is látszik, hogy az osztrákok keretek közé tudják szorítani őket, tehát fel tudják venni a harcot azzal, hogyha valaki esetleg nem asszimilálódna a kultúrához. És a többségüknek, ezeknek az embereknek azért az az érdekük, és ezt nagyon jól is tudják, hogy asszimilálódjanak az adott kultúrába. Az asszimilációt itt úgy értem, hogy természetesen megtartják a saját kultúrájukat, illetve a saját szokásaikat, nyilván ez országfüggő is, hogy a befogadó kultúra ezt mennyire teszi lehetővé, viszont felveszik a ritmust az adott várossal, illetve az adott országgal, és ők is tudják, hogy azért jöttek ide, mert hogy jobb életet szeretnének élni, mint amilyet az anyaországban tudnának élni a demokrácia és egyéb jogállamiság deficitje miatt. Pontosan tudják, hogy miért jöttek el a másik országból, és valóban van mondjuk 2-3%, aki rossz szándékkal, akár terrorista cselekmény elkövetésének szándékával, vagy a terrorizmus támogatásával megy oda, de a 95-97%-uk nem ilyen. A Fidesz, illetve a kormányzati kommunikáció viszont szereti ezt a 2-3%-ot kivetíteni. Stockholm sem olyan veszélyes város, mint ahogyan mondják, hiszen én voltam ott, nem azt tapasztaltam, hogy megettek volna. Nyilván vannak olyan részek, ahol éjszaka nem célszerű járkálni, de olyan részek, mint Fittja, Nosborg és így tovább, ezek az 1970-es évek óta már léteznek, ezek Stockholmnak a nyugati kerületei, és itt a nem európai emberek jelenléte egyébként fokozottabb, de akkor is van egy olyasmi, amit gentrifikációnak neveznek, és én azt gondolom, hogy a 2030-as, 2040-es évekre ezek az országok inkább jól fognak járni azzal, hogy befogadták a menekülteket, mint hogyha elutasították volna. És akkor a harmadik kérdés a jogbiztonság. Hát ez a magyar társadalom esetében ez lehetséges, hogy egy marginális kérdés. Úgy gondolom, hogy az átlag magyar életében a jogbiztonság odáig fontos, hogy az ügyeiben rendes ítélet szülessen, de már az, hogy mondjuk bezárnak újságokat, átveszik a médiát, vagy mondjuk az, hogy egy vállalkozó nem tud érvényesülni, meg kiszorítják onnét, ez az átlag magyart annyira nem fogja érdekelni. Ez be is bizonyosodott, hogy amíg csak ilyen kérdésekkel próbálták támadni a Fideszt, ez lényegében teljesen hatástalan volt, mert az átlag magyar polgárt ez nem igazán érdekli. Hozzátéve, hogy a Fidesz miután konfliktus kereső párt az elmúlt 16 évben nagyon sok mindenkinek lépett a tyúk szemére, különösen a vállalkozóknak, és a Tisza pártnak az egyik legnagyobb támogatói rétege pontosan ezért a kis és közép vállalkozások, akik nem tudnak azért érvényesülni, mert hogy az oligarchák kvázi leuralják az országot. És természetesen a társadalom érzékelésénél itt van még a negatív kampányok is. Ez a képzeletbeli átlag magyar, ez nem csak a jót akarja hallani, hanem szereti hallani az ellenfél démonizálását, szereti hallani azt, hogy valami rossz, nagyon kifejező, egyben nagyon szép idézőjelben magyar mondás az, hogy dögöljön meg a szomszéd tehene, mert ez tényleg kifejezi a magyar társadalom egy jelentős részének a gondolkodását, tehát fogékonyak a negatív kampányokra, és pontosan ezért lehet olyan ellenfeleket kreálni, mint Soros György, lehet olyan ellenfeleket démonizálni, mint Gyurcsány Ferenc, és így tovább,
a sort hosszan lehetne folytatni. A különböző karaktergyilkosságok, ezek nagyon jól megjelennek a Fidesznek a retorikájában, illetve a fideszes kommunikációban, hozzátéve, hogy ezt annak idején az MSZP kezdte el. Orbán Viktor még azt mondta a 2000-es évek elején, hogy őróla azt hiszik nagyon sokan, hogy ő maga az ördög szarvakkal és patákkal, mert hogy az MSZP állandóan le akarja járatni. A különböző szlogenek pedig szerintem nagyon jól kifejezik a társadalom érzékelését. Ugye annak idején, amikor a Fidesz még kifejezetten fiatalos pártnak számított, 1990, illetve 94-ben, akkor ez a hallgassa szívedre, szavazza Fideszre szlogen ment. Utána a 2000-es évek elején jött, hogy mindenkinek legyen 3 szobája, 3 gyereke, illetve 4 kereke, ami arra vonatkozik, hogy mindenkinek legyen rendes lakhatása, rendesen családja, és legyen autója is, illetve ennek egy áthallás, hogy mindenkinek legyen ki a 4 kereke, vagyis észszerűen döntsön, amikor a Fideszre szavaz. A társadalom érzékelésénél ott van az, hogy tökéletesen ráéreztek arra egyébként, hogy mi kell az átlag magyarnak, tulajdonképpen ez a 3, hogy munka, otthon, család, és akkor nem törődünk a politikával, nem törődünk a nagy politikával pláne, hanem az a párt, amelyik tudja biztosítani ezt a 3-asságot, hogy munka, otthon, család, arra fogunk szavazni. És ez nagyon sokáig be is jött a Fidesznek. A 2010-es években jött a Magyarország jobbat érdemel, nyilván azért, mert akkor már az MSZP 1000-szer megtépázott állapotban volt, illetve 2014-ben ezt váltotta fel a Magyarország többet érdemel. És akkor most jutottunk el oda 2025-ben, hogy ide tettem ezt a fajta negatív kampányt, oda tehettem volna azt is, hogy jó hírek, mert ezzel indítottak, utána ezt az egészet valahogyan elfelejtették, meg nem is igazán igazolták ezt a gazdasági mutatók, így most jött az, hogy ők a pénzedet ukrán aranybudira költik, valószínűleg mindenki előtt ott van a 3 szereplő, ugye Magyar Péter, Volodymyr Zelenszky és Ursula von Leyen, és előtte pedig egy WC, amiben öntik a pénzt. Na most erre csak annyit lehet mondani, hogy ez alapvetően egy borzasztóan primitív kampány, bármilyen oldalról jönne, és a WC mutogatása az mindig inkább kontraproduktív szokott lenni, mint hogy bejöjjön, viszont ez a saját tábor összetartására szolgál, akik gyakorlatilag már bármit, a magszavazók bármit elhisznek a Fidesznek, mert annyira régen vannak ebben a vélemény buborékban, hogy lényegében nem is tudják azt elképzelni, hogy a Fidesz nem mondana igazat ezzel kapcsolatosan, vagy bármit csúsztatna. És itt még annyit jegyeznék meg, hogy teljesen természetes egy politikai pártnál, hogy egyszerre folytat pozitív és negatív kampány, de az nagyon sokat mondó, hogy 2025 végén a Fidesz most nem folytat pozitív kampányt, hanem kizárólag az ellenfélre koncentrál, lett légyen szó ukrán aranybudiról, vagy például a Bors napilapnak arról a 16 oldalas anyagáról, amely teljes egészében a Tisza állítólagos adóterveivel foglalkozik. A következő pont a vidéknek a megszerzése. Volt arról szó, hogy aki a vidéket irányítja, gyakorlatilag az irányítja az országot, mert hogy a 106 egyéni választókerületből mindössze 18, illetve most, hogy újra átrajzolták a választási körzeteket, már csak 16 található Budapesten, a többi 90 pedig vidéken. Alapvetően a vidék az 1990 és 98 között a régi baloldal, illetve a konzervatív, a hagyományos konzervatív pártoknak a terepe volt. Bizonyos városok, különösen a szegényebb vidéken inkább az MSZP-nek a terepe, illetve a különböző mezővárosok inkább a független kisgazdapártnak, illetve később az MDF-nek a terepe. A Fidesz
igen sikeresen elszipkázta ezeket a területeket, sikerült megszerezniük a vidéket. A vidék megértése az egy kulcsfontosságú volt ebben a történetben. Ez az átlag magyar, ez közelebb áll a vidéken élő embereknek a gondolkodásához, amit képet az előbb fölvetítettem, mint a fővárosi vagy a nagyvárosi embereknek a gondolkodásához. Éppen ezért nagyon fontos volt megérteni a vidéki embereket és a vidéki emberek érzelmeit, mert azért nagyon-nagyon más a vidék Magyarországa, mint a főváros Magyarországa, és a Fidesz ezt pontosan tudta. Lehetséges, hogy sok milliós autóval ment le az adott fideszes politikus, és öltönyben szállt ki az igencsak szegény faluban, de azzal, hogy önmagában lement és meghallgatta az ottani embereket, ennek a magva egyébként a 2004-es nemzeti konzultáció volt, amikor hatalmas busztal indult Orbán országjárásra, Kudlik Júliával és Rákai Filippel megerősítve. Szóval azzal, hogy idézőjelben lement a Fidesz vidékre 2000-es évek közepén, azzal nagyon-nagyon sokat nyert, gyakorlatilag minden más pont az ebből következik, mert itt sikerült megérteni az egész vidéki Magyarországnak a logikáját. Nyilván vannak eltérő sajátosságok, vannak helyi sajátosságok, de alapvetően amit innentől kezdve látunk, az mind abból következett, hogy a Fidesznek sikerült megértenie a vidéket. A fideszesek, de főképpen Orbán is nagyon szerette eljátszani a nép egyszerű gyermeke szerepet, ami például nagyon jól látszott a 2022-es kampányban, amikor emlékezhetünk, hogy Orbán Viktor egy sámlira állva hakniszta végig tulajdonképpen az országot, és ez iszonyatosan bejött neki, hiszen a Fidesz 2022-ben tarolt a választásokon, még úgy is, hogy ahhoz képest példátlanul az ellenzéknek legalább a kampány elején lett volna esélye a fordításra, vagy arra, hogy döntetlen közeli eredményt érjen el. Ez azonban nem jött be nekik, és most pontosan azért csinálja Magyar Péter is ezt az országjárást, hogy megértse a vidéket, megértse, hogy milyen problémák vannak 2024-ben, 25-ben a magyar vidéken, és ahhoz képest tudja majd a Tiszapárt kialakítani a stratégiáját, nem mellesleg pedig azért, hogy megismerjék, találkozzanak, pontosan ugyanúgy, ahogyan azt Orbán a 2000-es évek közepén tette. Visszakanyarodva, tehát nagyon-nagyon az látszik az elmúlt 20 év tapasztalatait, figyelembe véve, hogy a Fidesz megértette a vidéki emberek érzelmeit, a vidéki emberek vágyait, de a baloldali és a liberális pártok viszont egyáltalán nem. Tehát nem igazán nagyon tudott ezzel mit kezdeni. Az MSZP így egy idő után a nagyvárosokba szorult, de ugye itt meg az volt a probléma, hogy itt meg az SZDSZ-szel osztozott, tehát akik meg tudták szerezni a vidéket, azok vagy a fideszesek, vagy a szélső jobboldali pártok, ugye ez volt régebben a Jobbik, de aztán a Jobbik ugye bement középre, majd el is tűnt, és napjainkban pedig már a Mi Hazánk a szélső jobboldali párt. Mi kell a vidéknek, hiszen ez nagyon fontos, hogyha megértjük a vidéket, akkor meg tudjuk szerezni ezeket az embereket, meg tudjuk szerezni ezeket a szavazókat. Az első dolog, hogy a vidéki emberek munkát akarnak, ezért vezették be a közfoglalkoztatást. A Fidesznek, tehát a 2010-es hatalomra kerülése után az volt az elve, hogy a hal helyett inkább hálót adnak a rászorulóknak, illetve a munkát keresőknek, ezzel párhuzamosan pedig jelentősen megvágták a különböző munkanélküli juttatásokat, amelyeket ma már álláskeresési járadéknak neveznek. A közfoglalkoztatás az alapvetően nem csodagyógyszer, de arra, hogy kiegészítse az adott család
a bevételét, arra nagyon jó, illetve ez a közfoglalkoztatás, ez nem jelentett nehéz fizikai munkákat, tehát egy viszonylag könnyen, normálisan szerzett pénzt jelentett, olyan fajta engedményekkel, hogyha például mondjuk anyukának szüksége volt előbb elmenni, mert el kellett menni a gyerekért az óvodába, akkor elengedték, vagy mondjuk lehetett ezt rugalmasabban csinálni, legalábbis amiket mondanak a közfoglalkoztatásról, tehát ez nem volt egy szigorú, egy laza, rugalmas munkaformát, sikerült így kialakítani, és ez nem biztosított egy teljes megélhetést, de arra kiegészítésre pontosan jó volt, hogy elnyerje a vidéki emberek szimpátiáját. Aztán itt vannak az infrastrukturális beruházások, pár oldalaktól függetlenül most lehet látni a Facebookon, hogy a különböző vidéki városok mennyire megújultak, mekkora hatalmas fejlődés történt az elmúlt 14 évben, nagyon sok köztér megújult, nagyon sok épületet felújítottak, és ez tényleg látványos változást okozott a vidék egészében. Most függetlenül attól, hogy nyilván ennek megvan az árnyoldala is, tehát a Fidesz pont azokat a vasutakat szünteti meg Lázár János tevékenységének köszönhetően, amelyeket amúgy ő nyitott újra. Tehát pont azok a nagyon sok olyan vasútvonalat zárnak be, amelyeket 2010-ben ők nyitottak újra, és nem lehet azt mondani, hogy a vidék összességében jobb helyzetbe került volna, de az érzet, hogy ők jobb helyzetben vannak, különösen 2010 és 2020 között határozottan megjelent. Ennek következtében létrejöttek a helyi erőközpontok, a különböző vállalkozók, az önkormányzatokban dolgozók, elsősorban a polgármester, így már aztán ugye azt is meg lehet csinálni, hogyha te nem a Fideszre szavazol, akkor neked nem lesz munkád, kimaradsz ebből vagy abból a juttatásból, innentől kezdve már függőségben lehet tartani itt vagy ott a vidéki embereket, és a médiafogyasztás szempontjából a Fidesz abszolút monopól helyzetben található a különböző kesma, illetve megyei lapok megszerzésével. Az egy más kérdés, hogy ma már vannak applikációk is a Tisza párton belül, pontosan ezért hozták létre a Tisza-szigetek applikációt, hogy azokhoz is el tudjanak érni, akik egyébként csak a pártlapot olvasnák. A következő a változatlanság erénye és árnyéka. Magyarországon egyedülálló módon a reformot sikerült szitokszóvá tenni. Ez annak köszönhető, hogy 2006-ban Gyurcsány Ferenc, ugye nagyon sok minden Gyurcsányhoz kanyarodik ám vissza ebben a történetben, be akarta vezetni a tandíjat, a vízidíjat, illetve a kórházi napidíjat. Ezt a Fidesz 2008-ban egy úgynevezett szociális vagy 3 igenes népszavazással leszavaztatta, mivel gyakorlatilag az összes közvéleménykutató cég 70, illetve 80%-kal mért az igenek mellett, ezért teljesen érthetetlen, hogy miért hagyták, hogy egyáltalán idáig a dolog eljusson, ez súlyos politika hiba volt az MSZP részéről. És ez volt az a pont, ahol már az MSZP-sek is tudták, hogy nincsen tovább, hogy lényegében a következő parlamenti választásokon csak a vereségük mértéke a kérdéses. Alapvetően a magyarok szeretnék a reformokat, de hogyha már ezért áldozatot kell hozni, azt nem fogják szeretni. Itt arról szól a dolog, hogy ahhoz, hogy egy komplex egészségügyi vagy oktatási reformot véghez vigyünk, ahhoz mindenképpen összébb kell húzni a nadrágszíjat, az egészségügybe forrásokat kell belepumpálni, az oktatásban akár a tandíjat kell bevezetni, akár valamilyen másfajta módon kell modernizálni az oktatást, a magyar oktatásra ez különösen ráférne, de ez a dolog, ez mégsem igazán működik, mert a társadalomban van egy igen nagy ellenállás a reformokkal szemben, nem csak azért, mert hogy a
gyurcsányi intézkedések, azok elvették az embereknek a kedvét a reformoktól. Hozzáteszem, hogy ez volt az az időszak, amikor a Fidesz arra biztatta az embereket, hogy ne fizessék be a vízidíjat, lázadjanak ez ellen, a rendszer ellen, hanem azért is nem szeretik az emberek a reformokat, mert az kényelmetlenséggel, áldozatokkal jár. Továbbá nincsen egységes társadalmi konszenzus abban, hogy milyen reformok kellenének. A lettek megcsinálták, a lengyelek megcsinálták, nyilván fájdalmas intézkedések árán, de ott volt egy társadalmi egyetértés, egyfajta konszenzus, hogy ezek a reformok kellenek. A magyarok pedig ezt nem tudták elérni. Nekem van egy olyan érzésem, hogyha itt változás lesz, akkor előbb vagy utóbb ezt valahogyan ki kell kényszeríteni, és az pedig egészen biztos, hogy nem lesz fájdalommentes. Alapvetően a változatlansághoz hozzátartozik az úgynevezett urambátyám Magyarországnak a fenntartása, tehát számít az, hogy ki kinek a kapcsolata, ki kivel van jó viszonyban, ki kivel nincsen jó viszonyban. Ez gyakorlatilag az 1930-as évek óta fennáll, nagyon számítanak a kapcsolatok, akár egy munkakeresés szempontjából, de akár abból a szempontból is, hogy ki milyen üzletet kap meg. Ennek következtében alakultak ki Magyarországon az oligarchák, és a Fidesz úgy gondolta, hogy ez a változatlanság, ez neki jó, és egyébként ez be is jött, hiszen hogyha változatlan az ország, tehát nem történik nagyobb változás a működésében, azt az emberek egyrésztől kiszámíthatónak értékelik, másrésztől nem kell áldozatokat hozni. Éppen ezért reformot nem hajtottak végre, legalábbis hivatalosan az elmúlt 15 évben. Az úgynevezett Széll-Kálmán terv 2011-12-ben valójában egy megszorító csomag volt, de Magyarországon nem igazán lehet kimondani ezt, hogy megszorítás, mert a magyar társadalomnak vannak emlékei a Bokros csomagról, ami által ugye az MSZP elveszítette az 1998-as választásokat, többek között ez is volt az oka, illetve vannak élményei a gyurcsányi reformokról, amivel nem csak az volt a probléma, hogy változtatni akart az eddigi megszokott kereteken, hanem az is, hogy ezt hogyan tette meg. Nincsen jobb kifejezés rá, de annak idején Molnár Lajos, majd pedig Horváth Ágnes egészségügyi miniszterrel nagyon bénán sikerült ezeknek a reformoknak a kommunikációja, és mindez pedig megterhelte még az is, hogy az összödi beszéd kapcsán Gyurcsánynak a renoméja az igen erőteljesen sérült. És ennek következtében a magyarok jobban szeretik azt, hogyha minden változatlan marad, csak hát ugye ez hosszú távon nem tartható fenn. Vagy hogyha mindezt fenntartjuk azt az intakt, változatlan Magyarországot, amelyben most már több mint 15 éve élünk, akkor az jelentős versenyhátrányt fog okozni a térségben, mint ahogyan ez már a legfőbb gazdasági mutatókban, vagy akár az oktatás esetében a PISA-teszteken látszik is. A Fidesznek talán a legnagyobb adóssága, hogy 4 cikluson keresztül kormányzott, és mégis a különböző reformok elmaradtak. Tehát nem változott az egészségügy, lényegében változatlan az oktatás. Itt annyi történt, hogy a tandíjkötelesség korhatárát lejjebb vitték, de a magyar oktatás elmaradottnak tekinthetők, az egészségügy problémái pedig mindenki számára ismerősek. Ezek egyébként a 90-es években is problémák voltak, de most már igazán égetőek, még annak ellenére is, hogy ma már van arra lehetőség, amire a 90-es években nem volt, hogy magánúton vegyük igénybe, természetesen plusz pénzért az egészségügyi szolgáltatásokat. Ugyanez lehet a közlekedés reformja, a vasútnak a reformja, tehát nagyon-nagyon sok minden reformra szükség lenne Magyarországon.
És pontosan ezért van az, hogy az új ellenzék, most a Tisza pártot nevezem új ellenzéknek, ha már ő a DK-t, MSZP-t, stb. Nevezhette új ellenzéknek, akkor engedtessék meg nekem azt, hogy a Tisza pártot új ellenzéknek nevezem. Tehát ezek az örökzöld témák, amik pörögtek, hogy rossz az egészségügy, nem megfelelő színvonalú az oktatás, illetve ehhez kapcsolódóan a gyerekvédelem is, ami a Fidesz egyik Achilles sarkának bizonyult, ezeket az örökzöld témákat ragadja meg az új ellenzék, hiszen ezek azok, amelyek a társadalom megértését célozzák, és ezek azok, amelyek ahhoz vezethetnek, hogy az emberek nem tartják már annyira alkalmasnak a Fideszt a kormányzásra, hiszen 4 ciklusa volt rá, de ezek a reformok mégis elmaradtak. A következő pont egy nagyon kényes pont, ez pedig a véleménybuborékok, hogy mit is, amit ez alatt értünk. Nos, valószínűleg, hogy észre lehetett azt venni, hogyha egy ellenzéki és egy fideszes próbál egymással beszélgetni, ma már olyan nagyon távol van egymástól a világképük, hogy igazából nincs is olyan kérdés, amiben egyetértenek. Ami én azt gondolom, hogy más országokhoz képest unikális, mert az, hogy ekkora véleményszakadék legyen a társadalom egyes tagjai között, az nem általános. Tehát más országokban azért azt lehet látni, hogy vannak legalább minimumok, mint például a lengyelek esetében az orosz ellenesség, amiben a társadalom túlnyomó többsége egyetért, de Magyarországon ez nincsen. Mi is lehet ennek az oka? Nos, az első dolog az úgynevezett bannervakság, amely a marketing, így a politikai marketing világában is használatos fogalom. A bannervakság az azt jelenti, hogy csak azokat a véleményeket vagyunk hajlandóak meghallani, amelyek az általunk választott pártnak kedvesek, illetve számunkra kedvesek. A másik oldalnak a nézőpontját nem is nagyon vagyunk hajlandóak elfogadni, és tulajdonképpen ez az 1990-es évek vége, de talán inkább a 2000-es évek eleje óta létezik, akkor a 2002-es választás, ez egy fordulópont, hogy egy MSZP-s és egy fideszes már nem igazán tudott egymással beszélgetni. A véleménybuborék az alapvetően mind a két oldalon létezik, de a Fidesz esetében én úgy látom, hogy ezek még alternatív világképekkel is egészülnek ki, és ezeket nagyon intenzíven nyomatják a fideszeseknek. Jellegzetes példája volt ennek, amikor Orbán elment Amerikába Donald Trumphoz, ugye ez a bizonyos vizeres repülős út, és utána egy elég közeli barátom, jobboldali gondolkodású, tehát az ilyenfajta tartalmak, köztévé, híradó, megafon egészen biztos eljutnak hozzá, mondta azt, hogy na innentől kezdve Kánaán lesz, mert hogy Donald Trump megadta a pénzügyi védőpajzsot, és hogy jövőre Kánaán lesz. És én már akkor is úgy voltam vele, hogyha ezt a pénzügyi védőpajzsot ugyanannak tekintjük, mint amikor Gyurcsány ment az IMF-hez kölcsönkérni, még 2008-2009-ben, akkor se lett hirtelen Kánaán, de valószínűleg, hogy azért gondolta ezt, mert hogy a fideszes véleménybuborék, amiben ő élt, az 1000-rel ezt nyomatta, és utóbb pedig kiderült, hogy Trump igazából nem is gondolta ezt az egészet komolyan, gyakorlatilag hülyére vette Orbán, pestiesen szólva. Én azt gondolom, hogy ha nem lenne ennyire erős a véleménybuborék, akkor kimondanák, hogy a Donald Trump részéről ez minimum nem volt egy elegáns lépés. Na most semmi ilyesmi nincsen, és körülbelül a fideszesek is így vannak szocializálva. Nagyjából ez 2004-től kezdve a Hír TV megjelenésétől, illetve az Echo TV megjelenésétől kezdve tart így,
ami azt jelenti, hogy egy tökéletesen alternatív világképet, amely sok esetben vagy a valóságtól van elrugaszkodva, vagy akár konteós tartalmakat is fog magában foglalni. Tehát így két párhuzamos valóság jön létre, amelyek közül nyilván egyik sem teljesen fedi a valóságot, de az a fajta véleménybuborék, amelyet a Fidesz magában hordoz, ma az abszolút kizár minden olyan véleményt, amely az övével nem egyezik. Míg azért az ellenzéki térfélen elmondják, mondjuk, hogy hát nem biztos, hogy a Magyar Péter a legtökéletesebb, de rászavazunk, mert. Tehát nincsen ez a fajta nagyon nagy elfogultság az adott párt iránt. Ugye mondtam, hogy a Fidesz az közösséget teremtett, és ez egy nagyon erős közösség, úgyhogy ezért lehet azt mondani, hogy lényegében a véleményszakadékok azok csak növekedtek a társadalomban, nagyon-nagyon nehéz akármilyen olyan, akár szakpolitikai, akár egyéb kérdést találni, amiben egy fideszes és egy ellenzéki szavazó az egyet értene. Ez gyakorlatilag, mindjárt föl is fogom sorolni a témákat, amiket én találtam, de a lista még folytatódhat. Ez egy olyan fajta problémát jelent a magyar társadalomban, amit bárki is nyeri meg a választásokat, akkor ezzel komolyan foglalkozni kell, hogy miféle véleménybuborékot sikerült fölépíteni Magyar Nemzettel, Hír TV-vel, Megafonnal, és így tovább, amiket minek utána nagyon intenzíven, mondhatni agresszíven nyomatnak a fideszes szavazóknak, hát el sem tudják képzelni azt, hogy ez esetleg másként is lehet, illetve hogy máshogyan is létezhet a világ, mint ahogyan ők azt elgondolják, és bizonyos körökben az úgynevezett vallásos tisztelet is megjelenik a Fidesz iránt. Gondoljunk csak arra, hogy vannak olyan Fidesz szavazók, nyilván nem túl sokan, de azért vannak, akiknek Orbán Viktor képe van a nappaliában. Innentől kezdve pedig sokkal könnyebb belevonódni ebbe a fideszes véleménybuborékba, és akkor itt összegyűjtöttem, hogy mivel kapcsolatosan vannak véleménybuborékok. Nyilván a gazdaság helyzete az egy örökzöld téma. Annak idején a HVG-nek volt egy jó címlapja, szerintem 2005-ös volt, kár, hogy nem találtam meg, mert beletettem volna ide. Az volt a címe a címlapnak, hogy irreál, és az egyik oldalon egy nagyon szép fa, másik oldalon meg egy nagyon elrohadt fa található. Ez volt az a pont, amikor Gyurcsány és Orbán egyszerre beszéltek a gazdaságról. Gyurcsány nyilván nagyon jónak festette le, Orbán meg nagyon rossznak. Nyilván az igazság valahol a kettő között volt. Ilyen véleménybuborék lehet a különböző kisebbségeknek a jogai. Most például a Fidesz propagandának része az, hogy a Szőlői utcai botránnyal kapcsolatosan a javító intézetekben levő, egyébként többségében igen szerencsétlen sorsú embereket megpróbálják bűnözőként beállítani, illetve összemosni a fiatalkorúak börtönét és a javító intézetet, mint fogalom. 2022 óta ilyen a külpolitika, hogy mit gondolunk az Európai Unióról, bár már korábban is jellemző volt az, hogy Orbán fokozatosan távolodott el, illetve a Fidesz fokozatosan távolodott el az Európai Uniótól, de 2022 óta, mióta egyértelműen úgy gondolják, hogy Oroszország mellé állt be a különböző európai országok, azóta ez hatványozottabban jelentkezik, illetve ilyenek a kedvelt és nem kedvelt közszereplők, tehát mondjuk már az is megengedettnek számít, hogyha mondjuk egy általuk nem kedvelt közszereplőt elvernek, mert ennyire erős ez a véleménybuborék, hogy megvan az ők és a mi, és hogyha valaki nem a mi kutyánk kölyke, vagyis nem a mi táborunkba tartozik, akkor azzal szemben akár azok az atrocitások is beleférhetnek, amelyeket más
emberekkel szemben elfogadhatatlannak tartanánk, különösen a saját táborunkba tartozókkal, amely nyilván az ellenzéki oldalon is megvan, csak az a különbség, hogy ott nem közszereplők, illetve publicisták fejezik ki ezen irányú elképzeléseiket, míg a fideszes oldalon gondoljuk akár Bencsik, Bayer és így tovább megszólalásaira, bizony nagyon élesen, keményen és adott esetben a másiknak az emberi méltóságát, jogait semmibe véve tudnak fogalmazni. Gondolhatunk itt például az emlékezetes megszólalásra arról, hogy a melegek Ugandában halálbüntetést kapnak, a propaganda pedig ezeket patikamérleg pontossággal tudja kiadagolni, akár a hardcore fideszeseknek, akár olyanoknak, akik bizonytalanok, de inkább fideszesek, nekik, illetve a bizonytalanoknak vannak az úgynevezett kriptofideszes oldalak, amelyek úgy tesznek, mintha ellenzékiek lennének, de valójában a Fidesz üzeneteit közvetítik. És ilyen véleménybuborék lehet a történelem is, tehát a történelem értelmezése, illetve azok a kurzusfilmek, amelyek ennek a kormányzatnak a támogatásával jöttek létre, nagyon-nagyon mások lehetnek, megjegyezve, hogy ez nem csak az Elkszúrtuk és a Petőfi esetében van így, hanem annak idején már a Széchenyi, mint kurzusfilm és a Sacra Corona is ilyen volt, hogy nem feltétlen fedték a történelmi valóságot, tehát ezek a véleménybuborékok mind-mind formálják a Fidesz szavazóknak a gondolkodását, és egy nagyon merev álláspontot alakítanak ki, amelyből nagyon nehéz is kitörni, és innentől kezdve tényleg be lehet állítani úgy a másik felet, hogyha ő jön, és nem a Fidesz, akkor az nemzet tragédiával fog járni. Következő a 7-es pont, a politikai trükközések. Ez már a Fidesznek a későbbi korszakára tehető. 2010 és 2014 között ugye lezajlott a választási rendszernek az átalakítása. Az egyfordulós voksolás az alapvetően egyébként nem egy rossz dolog, mert ennek következtében gyorsabban túl vagyunk a kampányon, és az a 2 hét, ami a 2 forduló között volt, amíg még 2010-ig 2 fordulós választás volt, az általában tényleg majdhogy nem szó szerint vérremenő küzdelmet jelentett, tehát akkor nagyon bojdult az ország, ugye emlékezetes 2002-ben Orbán Viktornak a Testnevelési Egyetemen megtartott igencsak gyújtó hangú beszéde, aminek következtében egyébként majdnem megnyerte a Fidesz a 2002-es választást. Későbbiekben, mivel ugye 2/3 rendelkezik 2010 óta a Fidesz, itt található a körzeteknek az átrajzolása, ezzel egyébként még most is éltek. Nyilván van olyan eset, amikor lakosság arányosan ez indokolt, de olyan is előfordul, amikor mindezt csak politikai haszonszerzésből csinálják, megjegyezve, hogy a körzetek átrajzolásával azért más országokban is szoktak élni. Ilyen az úgynevezett győztes kompenzáció, ami azt jelenti, hogy a töredék szavazatokkal nem a vesztes kompenzálják, hanem a győztes kompenzálják. Ennek következtében aki nyer az adott körzetben, az nagyot nyer. Na most abban az esetben, hogyha már nem a Fidesznek fog állni a zászló, hanem a Tiszás viszi el az adott körzetet, akkor ez vissza is üthet számukra. Ilyenek a külföldi és levélszavazatok, kifejezetten a határon túli magyaroknak adott szavazati jog. Mikola István, a Fidesz egészségpolitikusa 2001-ben mondta azt, hogy ha a határon túli magyaroknak szavazati jogot tudnának adni, akkor itt 20 évre eldőlne minden. Annak idején ez egy hatalmas felháborodást okozott, de hát azért volt valami igaza Mikolának, és
a Fidesznek az egyik első intézkedése volt, hogy a határon túli magyaroknak is szavazati jogot adott. Ilyen a közpénzek átcsoportosítása, amikor a közpénz elveszíti közpénz jellegét kampánycélokra, illetve ilyenek az álcivil szervezetek, illetve a kamupártok, amelyeket létrehoztak. Tehát ezek mind-mind benne vannak a politikai trükközések kategóriájában, és bizony ezt is meg kell említeni, hogy a Fidesz ilyen dolgokkal is biztosítja, illetve bebetonozza a hatalmát. Most egyébként sokan félnek attól, hogy ha nem Fidesz kormány lesz, akkor akár a köztársasági elnökkel, akár azzal, hogy Orbán lenne a köztársasági elnök, tovább élhetne a nemzeti együttműködés rendszere. Most én azt gondolom, hogy ha nem Fidesz kormány lesz, pláne hogyha egyértelműen nem Fidesz kormány lesz, tehát ha Tiszának egyértelműen sikerül győznie, amit én mondjuk ott húzok meg, hogy 115 mandátumnál többet szerez, ez még ugye nem a kétharmad, mert 133 lenne a kétharmad, tehát hogyha ők 115 mandátumnál többet szereznek, akkor az egy akkora fegyvertény lesz, hogy egy 20 éve győzelmi szériát magáinak tudható Fidesz ennyire meg lehet verni, hogy egészen biztos, hogy nem fognak próbálkozni ilyenfajta politikai trükközéssel, mert hát abból bizony nagyon csúnya utcai megmozdulások lehetnek. És én azt gondolom, hogy ezt a fideszesek is tudják, és maga a párt is tudja. A következő a botrányok és fiaskók 2 részre osztottam. Ugye ez már a mi volt a Fidesz sikerének a titka, bár igazából ugye azért ezt meg lehet úgy is közelíteni, hogy bizonyos fiaskókat, illetve bizonyos botrányokat nagyon szépen tudott kezelni a Fidesz, és legalább a kármentés sikerült, vagy akár adott esetben jól is tudtak kijönni ebből. A fiaskó az első talán az internetadó volt. Ugye volt arról szó, hogy a Fidesz ideológiai kérdésekben nem enged, de gazdasági kérdésekben igen. Alapvetően én ezt mindig mondtam, hogy az internetadó az nem lett volna akkora nagy összeg, tehát egy 500 vagy 700 forintot befizetni, az nem lett volna akkora nagy összeg, adott esetben még a családoknak sem. Itt inkább azzal volt a probléma, hogy az elvvel, hogy mi az, hogy az információ szolgáltatásért kell fizetni. Ugye ekkor jött a Szabad Ország, Szabad Internet elhíresült mozgalom, amikor a fiatalok tényleg tömegesen vonultak az utcára, és ennek következtében vissza is vonták az internetadót. Nem jelentett ez a költségvetésnek sem akkora nagy bevételi többletet. Az biztos viszont, hogy ha sikerül mégis bevezetni az internetadót, az lehetett volna egy olyan momentum, amikor is a szólásszabadságot csökkentik. Akkor itt van még a vasárnapi boltzár, amit szintén visszavontak. A német területeken a mai napig zárva vannak vasárnap a boltok, de Magyarországon ennek nem volt kultúrája, és nagyon érzékenyen is érintette a magyar társadalmat ez, úgyhogy ezt is mindenképpen vissza kellett vonni, de ezek azok a dolgok, amikből szerintem a Fidesz egészen jól kijött, és aztán itt van egy olyan pont, amit viszont nem igazán lehetett magyarázni, és ez már a pártnak a gyengeségét jelentette. A Pride-nak a betiltása. Orbán valószínűleg elfelejtett, hogy 2025-öt írunk. Ha 2015-ben próbálkozik vele, akkor a Pride-ot sikerült volna betiltani, ebben egészen biztos vagyok. Még ha 2020-21-ben próbálkozik, különösen, mert akkor mondjuk vírus volt, még akkor is lehet, hogy nagyobb támogatás lett volna. A Pride az a jelenség Magyarországon, amelyet bárhogyan támadnak, minden alkalommal csak erősebb lesz.
A Pride az a jelenség, amely simán megcsinál olyan dolgokat is, mert volt erre példa, amikor például gyerekekkel próbálja reklámozni a meleg felvonulást. Nyilván ott voltak, hogy az ősi marketing szlogen, hogy kutyával és gyerekkel mindent el lehet adni, de a Pride esetében azért ez nem volt szerencsés. De ezt a botrányt is túlélték. És a Pride az mindig is egy Orbán ellenes tüntetés is volt. Ezt Orbán egyébként jól érezte, csak ugye az a probléma, hogy 2025-öt írunk, tehát hogyha Európán belül mindenhol, még Romániában, Kolozsváron is van Pride, akkor ezt már nem lehet megcsinálni. Tehát 10 évvel ezelőtt még ezt simán be lehetett volna tiltani, de itt ez hatalmas fiaskónak bizonyult, és az látszott, hogy mindenfajta Tisza támogatás nélkül, vagy a Tisza hallgatólagos támogatásával, de jegyezzük meg, hogy Magyar Péter jó politikai érzékkel csak akkor szólalt meg, amikor már látta, hogy ez a Pride hatalmas nagy siker lesz. 450 000 ember ment ki tüntetni, akik nem a melegjogok mellett tüntettek, hanem Orbán ellen. És ez bizony a pártnak, illetve Orbánnak a gyengeségét jelentette. Ugyanúgy fiaskónak bizonyult az amerikai út, aminek a középtávú hatásai lényegében semmilyenek nem voltak. Kis idejére sikerült összerántani a tábort, újra szűkült az olló a Tisza párt és a Fidesz között, de valójában nem volt ennek érdemi hatása. Az egy másik kérdés, hogyha valóban sikerülne tető alá hozni a budapesti békekonferenciát, amely valószínűleg nem járna békével, de el lehetne így adni, az jelentősen le tudna faragni a Fidesznek a jelenlegi hátrányából. És akkor térjünk rá a botrányokra. Most ugye itt van a Szőlő utca. Alapvetően azt lehet mondani, hogy a Fidesznek nem a Szőlő utcai botránya a legsúlyosabb, de ez az, ami eladható, és ez az, amivel most a legjobban lehet ütni. Nagyon sokfajta botrány van. Én mondtam, hogy 15 éves kormányzása alatt, amikor ráadásul teljhatalommal kormányoz, és visszakanyarodva a videóm elejére, a Fidesz az soha nem volt egy konfliktus kerülő párt, hanem mindig inkább a konfliktusokat kereste. Nagyon sok mindenkinek a kis és a nagy lábújára rálépett. Vannak itt bőven gazdasági botrányok. Már eleve 1994-ben azért esett ki majdnem a parlamentből, mert volt egy székház botránya. Akkor itt van az állami nyugdíjaknak az einstandolása. Itt van a Questor botrány, itt vannak a privatizációs botrányok, ezek mind-mind gazdasági botrányok. Jegyezzük meg, hogy ilyenek az MSZP-nek is voltak, az MDF-nek is, tehát ezek minden kormánypártnak vannak. A probléma az, hogy ugyanígy rettenetesen nagy pénzeket sikerült lenyúlni, és a Fidesz ebben a tekintetben, lehet, hogy emlékszünk még Hagyó Miklós 15 milliós Nokiás dobozára, ami akkor felháborodást keltett, de a Fidesz esetében itt már jóval többről van szó, mint 15 millió forintról, sokszorosáról. Ebben a tekintetben a gazdasági botrányok azok súlyosan érintik a költségvetést és a magyar gazdaságot is, de ez az a dolog, amit nem igazán lehet lehozni az embereknek. Tehát ez az, ami befolyásolja a mi életünket is, de nem igazán lehet megértetni az emberekkel. Hogyan lehet megértetni? Itt is visszakanyarunk a Fideszhez. Egyrésztről Hagyó Miklósnak a 15 milliós Nokiás dobozával, másrésztről egy 700 000 forintos söjtöri lakomával. Mert ez az, amit az átlag ember föl tud fogni. Ugye ez volt az, amivel a Fidesz támadta, méghozzá nagyon sikeresen támadta az akkori megyesi kormányt. 734 000 forintot költöttek el 2003-ban egy kormányebédre 100 fő részére, még egyszer mondom, 100 fő ebédelt meg, 700,
34 000 forintból, és nagyon sikeresen föl tudták használni arra, hogy a Fidesz építeni tudja az urizáló luxus baloldal kommunikációját a saját táborában, illetve részben a bizonytalanok között is. Azt, hogy mondjuk 500 milliárd forintért cserélt gazdát egy cég, vagy mondjuk 1300 milliárd forint eltűnik a költségvetésből, azt nem igazán tudja az átlagember megérteni, mert ő maximum odáig gondolkodik, hogy milliók, hiszen legfeljebb milliói lesznek, milliárdjai soha az életben nem lesznek. Ennek következtében ezek a dolgok inkább hidegen hagyják, vagy inkább nem is foglalkozik velük. Azonban, hogyha már ezek a gazdasági botrányok úgy jelennek meg, illetve a korrupció úgy jelenik meg, hogy az uralkodó osztálynak van egyfajta luxusfogyasztása, mint például nagyon elegáns autók, bőrkintáska és így tovább, na azokat már érteni fogja az átlag magyar is. Mindazonáltal nem a gazdasági botrányai azok, amelyek a Fidesznek a legjobban ártottak, és nem is a média felvásárlások. A Népszabadság beszántását a magyar társadalom az gyakorlatilag rezignáltan, de tudomásul vette, az Indexnek az átállítása, az folyamatosan történt. Magam sem gondoltam egyébként nagyon sokáig, hogy az Indexet sikerült megszerezni, és aztán körülbelül 2 év után ezt mértem fel, hogy na ez a lap, ez már nem olyan, mint amilyennek Új Péter eredetileg megalkotta, de ezek is olyanok, amelyeket igazából a magyar társadalom elnéz, nem igazán foglalkozik vele az átlag magyar, sőt, amikor az óellenzék odament a Magyar Televízió székháza elé tüntetni, és eljátszották a nagyhalált, azt inkább nevetségesnek lehetett beállítani, és olyannak, amely inkább a régi ellenzéknek ártott, nem pedig a Fidesznek. És itt vannak az úgynevezett megosztó törvények, ilyen például az úgynevezett rabszolgatörvény, vagy a vészhelyzetre hivatkozással bevezetett rendeleti kormányzás. Ezek is olyanok, amelyek inkább az elvont kategóriába tartoznak, tehát a magyar társadalom többsége ezt nem is arról van szó, hogy nem tudja megérteni, vagy nem tudja értelmezni, de az is elmondható a magyarokról, hogy praktikusan gondolkodnak, és egy rendeleti kormányzás az nem érinti őt abban, hogy ki tudja fizetni a számláját, vagy ez veszélyezteti-e az ő mindennapjait. Most már én is látom, hogy valószínűleg ez az, amit a régi ellenzék elrontott, hogy folyamatosan ilyen típusú témákat citált a közvélemény elé, olyanokat, amelyek valójában vagy érdektelenek voltak, vagy csak a társadalom egy rétegét érdekelték, vagy nem igazán voltak hatással az embereknek a mindennapjaira. Legalábbis közvetlen hatással nem jártak. Hanem, hogy itt vannak a gyermek-család ügyek, ami már viszont mindenkinek érthető, hiszen az emberek többségének van gyereke, az emberek többsége családban él, és hát különben is a Fidesznek a zászlós hajója a gyermekvédelem, illetve a családvédelme. Viszont amikor ezzel kapcsolatos ügyek a Fidesz házatáján merülnek föl, az már nagyon kínos tud lenni. Nem csak a Kaleta ügyet tudnám említeni, hanem például a Szájer ügyet is. Ezek azonban, mivel hogy egy-egy emberre vonatkoztak, ezek viszonylag egyszerűen kezelhetőek voltak, tehát valaki hibázott a Fideszből, vagy a Fidesz közeléből, akkor azt a sakkfigurát levesszük a tábláról. Ez ilyen egyszerű, és gyakorlatilag ez így nem igazán árt a pártnak. Viszont, hogyha ez a valaki már a köztársasági elnök és az igazságügyminiszter, akkor ezt már sokkal nehezebb megtenni. Ugye a kegyelmi ügy volt az a fordulópont, amelynek következtében Magyar Péter is belépett a közéletbe,
itt már a Fidesznek két magasrangú politikusa, ráadásul a két legprogresszívebb politikusa az, aki a keresztűzbe került, és ez már azért nagyon kellemetlen volt a Fidesznek, de még ezt is meg lehetett oldani úgy, hogy levették az említett két sakkfigurát, most ebben az esetben a két királynőt vették le, és lassan-lassan úgy tűnt, hogy a Fidesz kiheveri a kegyelmi botrányt. A Szőlői utcai botrány azonban más, mert ott arról szól a történet, hogy egy egész intézményrendszert hanyagolt el a kormány, megjegyezve, hogy én simán el tudnám képzelni, hogy akár egy MSZP, vagy akár, ha lett volna olyan egy DK kormány, és belefuthatott volna ebbe, ugyanis a gyermekvédelem is már egy viszonylag szürke terület ebben a történetben. Sajnos nagyon sok visszaélés történik, és nem csak a Szőlő utcában. A javító intézetek világa pedig egy kifejezetten infernális köre ennek a történetnek. Itt arról van szó, hogy ezek az ügyek borzalmasak, és nagyon szomorú, hogy ilyesmi megtörténhet. Nyilván, hogyha egy következő párt kerül hatalomra, akkor tudni fogja már, hogy ez egy olyan lék a hajón, amit be kell tömni, csak az a baj, és most ez is nagyon látszik, hogy ezekkel a gyermekvédelmi ügyekkel kapcsolatosan lényegében a gyerekek azok, illetve ezek a fiatalkorúak, illetve kiskorúak, akik a legkevésbé fontosak. Tehát a védelmüket is politikai haszonszerzésre próbálják föl használni, pedig borzasztó történetek vannak akár a gyerekotthonokban, akár pedig a javító intézetekben. Viszont ez az a történet, amit mindenki ért, mert mindenkinek van gyereke, mindenkinek van családja, és ez az, ami szépen lassan erodálja a Fidesz. A legrosszabb botrányok azok szoktak lenni egy pártnak a történetében, amelyek több lépcsőben jelentkeznek. Most a Szőlői utcai botrány második hullámát éljük meg. Én nem tartom kizártnak, hogy lesz még egy harmadik hulláma is, és ezek nyilvánvalóan olyanok, amelyeket tudatosan adagolnak így, tehát valószínűleg nem véletlen az, hogy karácsony előtt jelent meg a következő szakasza ennek a Szőlő utcai botránynak, hiszen ugye így az emberek tudnak róla beszélni. Ha meghosszabbítjuk az idővonalat, akkor egyáltalán nem elképzelhetetlen az, hogy egy harmadik, még súlyosabb köre lesz majd ennek a választások előtt. Jegyezzük meg azt, hogy a Fidesz is így csinálja ezeket, tehát ebben semmi meglepő nincsen. Úgy tűnik, hogy ezek a gyermek-család ügyek most lassan a Fideszre égnek, ugyanakkor az egy nagyon jó kérdés, hogy a társadalom mindezt hogyan fogja majd értelmezni. Most egyelőre az látszik, hogy még a fideszesek körében is meghatározó azoknak az aránya, akik úgy gondolják, hogy a kormány nem kezelte jól ezt a problémát, és ilyenre a korábbiakban nem sokszor volt példa. Jól látható az is, hogy a Fidesznek egyre idősebb a szavazótábora. A magszavazók tekintetében látszik, hogy egyre inkább a nyugdíjasok és az alacsony iskolázottságúak közül kerülnek ki a legelkötelezettebb szavazói. Némi kutatás és gyors becslés alapján pedig azt mondhatjuk, hogy jelenleg a legfiatalabb képviselőcsoportja párton belül a Tisza pártnak van, ugye ők egyelőre még csak az Európa Parlamentben jelennek meg, de ott 40 év az átlag életkor, a Mi Hazánknak 42 év, az országgyűlési átlag 52 év, a Fidesz-KDNP-nek az országgyűlésben pedig a stabil tagság miatt lassan idősödő 53 éves
képviselőcsoportja van, a legidősebb parlamenti párt pedig a DK, ahol több mint 55 év az országgyűlési képviselők átlag életkora. Ha pedig a becsült átlag életkort nézzük pártpreferencia szerint, akkor a Tisza pártnak a szavazóbázisa 38 és 42 év között található, a Mi Hazánknak 40 és 45 év között, a Fidesz-KDNP-nek 55 és 58 év között, a DK-nak pedig 65 év feletti a szavazóbázisa jellemzően. Amit tudunk továbbá a pártpreferenciák alapján, hogy a Fidesznek jelen pillanatban kisebb tartaléka van a bizonytalanok között, tehát a bizonytalanok inkább a Tisza párt felé hajlanak. Természetesen a különböző közvéleménykutatók különböző módon mérhetnek, illetve különböző dolgokat is mérhetnek, de visszautalnék arra, hogy a közvéleménykutatásokat stratégiai szempontból is használják, viszont hogyha mondjuk csak egy közvéleménykutató mond mást, mint a többi, akkor az nagyon gyanús lehet, és ezzel egy időben ugye a pártbázis és a kormányzó gárda is idősödő, nagyon sok idős minisztere van a Fidesznek. 2022-ben már érződött az, hogy Orbán Viktor a kipróbált arcokat fogja visszavenni a kormányba. Tulajdonképpen úgy kell elképzelni a Fidesznek az 5. ciklusát, mint egy olyan házat, amit már régen föl kéne újítani, de ezt nem teszik meg. Már akkor az látszott, hogy minden jó, hogyha változatlanul marad, hiszen hogyha eddig is beváltak ezek a dolgok, akkor miért változtassunk rajta, hiszen hogyha ennyi kormányzati teljesítménnyel is 2/3 sikerült elérni, ráadásul többszörösen 2/3 sikerült elérni, akkor ugyan miért kéne ezen változtatni. Körülbelül Orbánt is úgy lehet látni, mint azt a fajta iskolaigazgatót, amely belekényelmesedett ebbe a szerepbe, és 2022-ben úgy is gondolhatta, hogy ez a teljhatalom lényegében örökké fog tartani. A fiatalok eltűnése, illetve eltüntetése a pártból az egy váratlan dolog volt a Fidesznek a részéről. Arra egészen biztos, hogy nem számítottak, hogy a kegyelmi botrány ki fog robbanni, illetve, hogy ennek kapcsán 2 nagyon jelentős fiatal politikusukat, Novák Katalint és Varga Juditot is le kell venni erről a sakktábláról, és úgy tűnik, hogy egyik sem akar visszatérni a politikába, legalábbis a 2026-os választásokig már nem fognak visszatérni, pedig egészen biztos, hogy volt egy olyan próbálkozás Orbánnak a részéről, amikor megemlítette azt, hogy milyen jó lenne Varga Judit miniszterelnöknek, hogy csináljanak egy olyan fajta ellenpárt, amelyben a volt férj, Magyar Péter és a volt feleség, Varga Judit vetélkedik egymással a miniszterelnöki pozícióért. Meg kell, hogy jegyezzem, a szappanoperák se tudtak volna írni ilyen jó forgatókönyvet, ha ez összejött volna, de mind Nováknak, mind Vargának olyan mértékben sérült a renoméja, ráadásul a Szőlő utcai botrány erre most rá is erősített, hogy nem várható, belátható időn belül, legalábbis a 2026-os választásokig, hogy visszatérjenek a nagypolitikába. Az utolsó pontunk a Fidesznek a pánik reakciói. Alapvetően a Fidesz az úgy működött 14 éven keresztül, hogy nem igazán volt valódi ellenfele. Ennek több oka van, a baloldal az lényegében belefulladt a gyurcsányozásba, és nem azokat a témákat hozta elő, amik az embereket valóban érdekelték volna, erről a korábbiakban már beszéltem, a jobb oldalon pedig nem volt igazi kihívó. 2018-ban sikerült a Jobbiknak egészen elképesztő teljesítményen 20%-ot elérnie, de az meg pontosan azt jelentette, hogy egy megosztott ellenzék jött létre, amelynek következtében a Fidesz így könnyedén meg tudta nyerni azokat a választásokat is.
Mindez azonban jól mutatta, hogyha az emberek látnak a Fidesszel szemben alternatívát, akkor hajlandóak arra szavazni, és ez az, ami a Tiszapárt megjelenésével most komolyan veszélyezteti a Fideszt. 2022-re már létrejött az összefogás, de igazából ez csak papíron működött, nem igazán tudták ezt eladni az embereknek, mindez meg volt terhelve egy amúgy is konfliktus kereső politikussal, Márki-Zay Péterrel, valamint a háborús pszichózissal, amelyet a Fidesz tudatosan erősített is az emberekbe, és amelynek ekkor még valóban volt is rációja, hogy esetlegesen ebből a helyi konfliktusból Oroszország és Ukrajna között akár globális konfliktus lesz. 2025-26 fordulóján ennek már nagyon kicsi a relevanciája, mégis a Fidesz továbbra is próbálja ezt a fajta kampányt erőltetni, amely ilyen értelemben akár kontraproduktív is lehet számára. Ugyanakkor ezzel párhuzamosan zajlik az a kampány, ami az emberek megélhetésével kapcsolatos riogatásokat tartalmazza, hogy tudniillik a Tiszapártnak milyen adótervei vannak. Több helyen bebizonyították már, hogy ezt mesterséges intelligencia állította össze, de nagy valószínűséggel a Fidesz magszavazóit ez nem fogja érdekelni, hiszen mint ahogyan szó volt róla, a véleménybuborék miatt bármit elhisznek a Fidesznek, illetve a kormánypártnak, és ez viszont a bizonytalanok között is jelenthet előnyöket, illetve lefaraghat a Fidesz hátrányából, mert hogy a magyar lakosság, mint ahogyan szó volt róla, konzervatív, patriarchális és a pénztárcájára nagyon érzékeny, valamint szomorú tény, de a magyar családok átlagosan összesen egy havi megtakarítással rendelkeznek, tehát valóban úgy gondolhatják, hogy minden forint számítani fog, és hogyha akár vélt okokból úgy tapasztalják, hogy valaki több adót akar rájuk kivetni, az jelentheti azt, hogy a másik oldal felé fordulnak. Megjegyezve, hogy közgazdaságtani szempontból tankönyvileg a több kulcsos adórendszer az mindig inkább a szegényebb társadalmi rétegeknek kedvez, és a gazdagabb társadalmi rétegektől fog többet elvenni. A Fidesz tehát nem volt hozzászokva ahhoz, hogy valódi ellenfél jelenjen meg a színtéren, de 2024-ben a kegyelmi botránnyal előjött Magyar Péter, aki bámulatos gyorsasággal a szavazatok közel harmadát 3 hónap után már megszerezte az Európa parlamenti választásokon, és nem csak az ellenzéket káosztatta, hanem 2025-től kezdve a Fidesz meglevő szavazó táborára is veszélyes lett. Mindez stratégiaváltásra kényszerítette a Fidesz, több ilyen próbálkozás volt, az egyik a Harcosok klubja, a másik pedig a digitális polgári körök. Erre mondtam, hogyha eddig nem derült ki, hogy kik azok, akik fideszesek, akkor itt most nagyon sokan szint vallottak a közszereplők közül, hogy ők fideszesek, Dopeman, Murjenikő, és még lehetne sorolni, akiről lehet, hogy tudtuk, hogy fideszes, de ennyire nyilvánvalóan csak most derült ki a párt preferenciájuk a szélesebb közönség számára is. Ez azért lehet kontraproduktív az ő szempontjukból is, mert hogyha itt nem a Fidesz nyer, akkor utána magukon hordozhatják ezt a stigmát, hogy az ellentábort támogatták, még akkor is, hogyha az esetlegesen győztes Tiszapárt nem akarna bosszút állni rajtuk, de ez érzékelhető lehet majd más téren, hogy esetleg hátrányba kerülnek a politikai szerepvállalásuk miatt. A Fidesz különböző látványos performanszokat is próbál végrehajtani, egyébként nem is sikertelenül a szavazótábor egyben tartására, illetve visszacsábítására,
legnevezetesebb Orbánnak az amerikai útja volt, ahol a kormánypártnak a nagy része, a vállalkozók, illetve az influencerek is egy vizer repülőgéppel mentek a tengeren túlra. Na most ezzel kapcsolatosan csak annyit tudok mondani, hogy vállalatvezetőknél is szigorúan tilos az, hogy az egész gárda együtt repüljön, mert ha itt valami probléma történik, akkor gyakorlatilag működésképtelen az ország. Látva a közvéleménykutatási eredményeket, valamint azt, hogy Orbán maga is előszeretettel megy be újabban a fél ellenzéki, vagy még inkább félfideszes médiumokba, hogy nyilatkozzon, valószínűleg, hogy a fideszes politikusoknak kell majd menniük vitázni, már csak azért is, mert ez jelenthet nekik egy előnyt, hiszen itt tapasztalt politikusokról van szó, míg a Tisza párt színeiben kevésbé tapasztalt emberek indulnak, akiknek nincsen tapasztalatuk a politikai vitákban. Persze, mondjuk az is kérdéses, hogy Magyar Péter kiket fog engedni vitázni a fideszes politikusokkal, hiszen például a Takács-Kulja vita az inkább az előbbinek jött jól, éppen ezért a Tisza pártnak, hogyha nem áll érdekében, akkor nem fog kockáztatni, maximum egy Orbán-magyar vitát fog erőltetni, de ott meg elképzelhető, hogy ugyanazzal az eredménnyel fog járni, mint amikor 2006-ban Gyurcsány Ferenc pestiesen szólva valósággal felmosta a padlót Orbán Viktorral. Nagyon sokáig a Fidesz is úgynevezett következmények nélküli párt volt, nagyon sok minden olyan ügy volt, ami akár súlyosabban is csapódhatott volna le számára. A botrányokról és a fiaskókról megemlékeztem már a korábbiakban, de nem volt igazából olyan ellenzéki erő, aki ezt közérthetően és egységesen kivetítse az emberek felé. Most úgy tűnik, hogy a Fidesznek egyszerre két ellenféllel is szembe kell néznie, a Tisza párt a fő ellenfél, ugyanakkor itt vannak egyéb ellenzéki politikusok is, akik arra szakosodtak, illetve azt a feladatot végzik, hogy a Fidesznek az ügyeit felgöngyölítsék. Itt van például Hatházi Ákos, aki 60 pusztával foglalkozott élénkebben, illetve rendszeresen performanszokat, tüntetéseket szervez, valamint újonnan került elő, illetve újonnan került reflektor fénybe most a Szőlő utcai botránya Juhász Péter Juhi, aki ezeket a videókat megosztotta a nyilvánossággal. A Tisza pártnak pedig ebben annyi a szerepe, hogy nem húzza magára ezeket az ügyeket, tehát nem ő az, aki a rossz híreknek a hozója, de ő próbál megoldást kínálni az embereknek, illetve ő az, aki reflektál ezekre. Így végeredményben bármilyen csúnya ezt kimondani, ezeknek az ügyeknek a politikai haszonszerzése az nála is le fog csapódni, illetve a Fidesz táborának gyengítésében is meg fog mutatkozni. A Fidesz és a kormánypárt tehát egyértelműen lejtmenetben van, ugyanakkor nem lehet kimondani azt sem, még hogy ez a választás eldőlt volna. Kétségtelen, hogy ilyen különbséget a hátralevő 3-4 hónap alatt már nehéz visszahozni, de nem szabad elfeledkezni arról a mögöttes kampányról sem, amelyek a Tisza gyengítését célozzák. Tehát még az említett problémák ellenére is simán benne van a pakliban az, hogy az emberek úgy fognak dönteni, hogy inkább ragaszkodnak a régi Fideszhez, mint hogy 4 ciklust követően lecseréljék az eddig teljhatalommal regnáló kormányzó pártot. A magyar gondolkodásban a régihez való ragaszkodás az amúgy is eléggé erőteljes, tehát egyelőre még azt gondolom, hogy semmi nem dőlt el a választások tekintetében. Márciusban majd
tervezek jelentkezni egy újabb tartalommal, amikor a választások előtti finisben a közvéleménykutatások már rendelkezésre állnak, és akkor lehet már bizonyos valószínűségeket mondani a választás eredményére vonatkozóan. 2026 fordulópontot fog jelenteni a magyar politika történetében. Akár a Fidesz, akár a Tisza párt fog ezen a választáson diadalmaskodni, az ellentáborban mindenképpen hatalmas csalódottság és értetlenség lesz úrrá. Hiszen jelen pillanatban mind a két tábor a saját győzelmére, vagy akár nagyarányú győzelmére számít. Ami ennél problémásabb, hogy 2026 után egy végletekig megosztott társadalommal fogja szembe találni magát a frissen megválasztott kormány. Ennek orvoslása és az árkok betemetése, márha ez egyáltalán lehetséges Magyarországon, pedig nem csak a politikusok, hanem a mi feladatunk is. Karácsony közelettével így különösen fontos, hogy próbáljuk megérteni egymást. Az elmúlt 2 órában a Fidesszel kapcsolatos elemzésemet hallottátok. Ha tetszett ez a videó, akkor megköszönöm, ha a csatornára való feliratkozással támogatjátok a Más Vélemény munkáját. A Más Vélemény 2026-ban újra jelentkezik. Addig is mindenkinek kellemes karácsonyi ünnepeket és boldog új esztendőt kívánok!